Na halló, kellemes délután, sziasztok! Egy Dragon's Dogma 2 folytatás lesz a délutáni program, ahogy az a menetrendben már meg volt írva. Úgyhogy megyek tovább a kis csapatommal. Ja, és van magyar felirat a játékhoz. It strikes me that we have not visited Mel for some time. Shall we stop by and see how its people fare of late? Follow me, Master. I shall guide you to the location. Na kérem. Mi volt a küldetés, amit legutoljára csináltam? Ugye ez itt most a kérdés. Küldetés, és ezt csináltam utoljára most itt. Most welcome. Now we shan't lose our way. Just yonder looks to be a good spot for harvesting ingredients. Shall we see if there's aught to be found while we're here? Come, I'll lead the way. During my travels beyond the rift, I learned of a cave near here that you have yet to explore. Shall I take us there? Barlang. Most el lehet szépen olvasni mindent, amit mondanak. A gépi magyarításban egyébként az nagyon fasza, hogy az ilyen összetett szövegeket nagyon pontosan fordítja már. I enjoy tackling fierce foes and prefer combat's thrills to gathering items. Oké. Over here, Master. Did you lose sight of me? Hoppácska. Ezekkel nem foglalkozok én most. Goblins, Master. We have no means of exploiting our enemy's weakness. Arisen. I know of at least one location in the vicinity that may be of interest to you. Ezek nem Shall I jönnek? tell you more? Na végre. Jön le az este, úgyhogy lassan tábort kell majd verni. Na. Nicely done. Arisen, are you all right? I grant your weapon a magical boon. Mondjuk az vicces, hogy ilyen szedett veled banditák akarnak megtámadni. Pray, follow me. Ez mi? I shall finish this for the Arisen. I knew Jaj, I could count baszki! on your strength, Arisen. Már látom. Attack now, while the owner of the pentacle is fixed on his favorite prey. Remek, alvás ellen gyorsan tolok is be egy ilyet. Bear in mind that the brute will seek out women with unwavering persistence. You must wink! Well done. The brute seeks out women with dogged persistence. I shall distract him then. Give me an opening. I require assistance. Leave an opening. Focus your attacks. A focus
Yeah! Erről van szó. Fekszik. Na, ez igen. Seems we have enraged our foe. Might we not use their rage to our advantage? I'm aware of the tactics. Vége is. 3000 XP, easy. Confidence and cooperation gave us an edge against our foe. The tide of battle was in our favor. Az a durva, nem tudom, kíváncsi leszek milyen fegyverek lesznek még, de majd ki fogok próbálni szerintem egy kétkezes nagy kalapácsot, hogyha lesz. Húzogányt, vagy ami lesz. Mert szerintem azzal még jobban lehet ezeket így staggerelni. Meg majd kicserélem szerintem ezt az melyik ability ez? Ja, ezt a charge-olós ability-met azt ki fogom cserélni szerintem. I feel at peace to gaze upon. True enough. A charge-oló, ja, ezt kicserélem, mert ez nem jó annyira. Azt mondja, hogy hol vagyunk? Aha, itt van valami encounter, ezt lehet meg kéne nézni, ha ma. Ez a sárkány, ez. De nem vagyok teljesen biztos, de valószínűleg ez valami sárkány. Battles atop bridges are best avoided. Saurians, master. Ice is our ally against such fiends. Paths to victory are myriad of that strategy. Basszus, nagyon nagy a damage. Is not what I expected. Ha itt valami van, de felnézek. Viszont lehet, hogy megteltem. Nem teltem meg. Arisen. I know of at least one location in the vicinity Tudok menteni, basszus. that may be of interest to you. Shall I Mi a tell szar? you? I see you've been drenched. Dry off as soon as you can. Úgy most. Kell a megjelenést a fegyverre, mert ezeket nem tudom az nélkül is sebezni. Bármi is ez. Nyálk a tenger, oké, és most tudok menteni. Az zsír. Nézzük, itt van valami lény. We have found a material. I'm sure we'll find a purpose for it. Let my magic grant you an elemental. Ezek meg hogy haltak meg? Ki ez? Ez valami brigád itt. Minden esetre az encounterem az itt lesz valahol bent. Zombik.
grisszem, az nagyon jó, az drága. Ha, és itt lesz valahol az Encounter, nézzük csak, valami itt van. Ez a baj, sötét is van mellé, találtam egy aranyfogat. Assza, szia Géb! Mi újság? Quite a long range. This could grant an edge if we use it well. Take the power of ice and turn it against our foes. How goes it? Oh, hogy megy? Mi hogy megy? Hogyan gondolná, hogy egy szívességet teszek? Igen. Mit akar? Van egy megbízásom, ami messzire vezet, de mi van, ha az utakon lévő sok baj miatt nem szívesen nézek szembe, egyedül nekivágni az útnak. Nem szeretek zavarni, de nagyon hálás lennék, ha elkísérné és segítene nekem, hogy egy darabban eljussak oda, ahová megyek. Miért ne? My thanks. Oké, és messzire nem is kell menni vele. Attól függ, hol vagyunk, várjál. Hol a francba vagyok? Let me get that. Elkísérem, csak előtte verjünk egy tábort itt. Come, I'll lead the way. Táborkészítés, úgy. Robot akarsz tetni a laptopba? Aztán volt nekik? Vagy hát kaptál jó áron? Ebéd után ez a kép, ez nem volt rossz. Well, we've eaten our fill. What say we settle our stomachs with a few hours sleep? Port 8 GB RAM van, csak benne most. Aha, ja, világos. 16. Ja, 16 az bőven elég, több nem nagyon kell szerintem. Oké, ide kell kísérnünk az embert, én azt mondom, hogy kísérjük. Jó lesz ez a küldetés, tetszik. Már most. Ó, hagyjad már, figyeld. Ó, ezzel sárkányt lehet szerintem lőni. Menő. I've just recalled. I found a treasure chest near here during my travels beyond the rift. May I show you to its location? Ó, király. Methinks I know where that is. Follow me, Master. I shall guide you to the location. Mutasd, merre I say we menjünk. set out at once. The sooner we arrive, the sooner we find out what we're dealing with. Oké, kísérjük a munkaadót. We are none of us alike in vocation. One should think we'll be able to counter whatever comes Hát our figyelj, way. ha nem vagy biztos magadba, akkor meg kell csináltatni. Ilyen egyszerű. Azért jó, mert én magam szerelem a gépemet, ugye én magam építettem, aztán ilyen téren tudom, hogy mi hol van benne. Általában akkor tudod a legjobban ezeket a dolgokat, hogyha te magad építed meg a gépedet. A laptopot meg én se szedtem szét, mert azért ez egy egybeszerelt valami, az más. Azért az másabb, mint a laposok. Vagy mint a PC-k. Hozzá merek nyúlni, de hát nem kell, mert ugye egybeszerelve megvettem, nincs vele bajom. Igazából most arra használom, hogy az közvetít, ugye. PC-n keresztül, aztán ennyi végül is. Várjál, mert most
De kéne mennünk erre a részre. Nem tudunk lemenni, bazz. Follow along at your own pace, Master. I shan't leave you behind. Nem PC állítása szerint tudja, hogy merre vezet, de én nehezen hiszem, de lehet, hogy tudja. Kéne, hogy valaki beleugorjon a vízbe azért, mert akkor rábasztunk. Over here, if you please. Igen, ez itt a probléma, hogy nem nagyon jönnek. Nem jön a izé, nem jön az NPC-ket, kísérni kell. Szia, Raknor! Gyere, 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 haver, gyere! Mert át tud ugrani ő is. Ha, lassabban kell menni. Na várjatok, hadd nézzem. Így van, erre kell jönni, oké. Gyere. Átugranak, oké, minden jó. De lehet senki ne ugrjon a vízbe, mert különben hello. Arisen. I know of at least one location in the vicinity that may be of interest to you. Shall I tell you more? It strikes me that we have not visited Mel for some time. Shall we stop by and see how its people fare of late? Várjál, nem Follow Melbe me. megyünk. I will guide you to the location. Ott van fent egy... Ó, az egy nagy láda. Guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Azt hiszem 500-as, így egybe, de hát annyi elég is neki. This ox cart was beset by assailants it could not shake. And this is the result. Wrought by the hands of brigands, or the claws of monsters. We must remain vigilant. Ja, 500 GB-s van benne. De hát mivel erről csak videót vágok, meg közvetítek, így bőven elég. Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favor. We must not let down our guard. Na, mivel a csapatom erős, így nélkülöm is elintézik a ügyes bajos dolgaikat. Nézzük, mi van itt. Szőrös szörmék. What? Ugye esett itt fegyver is, ahogy látom, azt majd el tudom adni. Esett valami lábvédő. Ó, hagyjad már, ez nagyon erős, és izének való. Íjásznak való, királyság. Na, ott van, Alexandrának már mehet is. De várjál már, rossz. 136-os. Mondjuk fejlesztetlen, nem tudom, hogy fejlesztve mennyit érhet. Nem tűnik egyébként olyan rossznak. Úgy ki a francot ütnek? If you unshaken, I grant your weapon a magical boon. Well done, Master. Itt még van valami hely. Ja, mindig a... itt van egy láda, király. Ja, most ilyen kiegykezes harcos 3600 arany. Az jó.
Such a thing escaped my master's notice entirely. Most én kétközös harcossal vagyok. De nagyon erős. Az ilyen nagyobb ellenfeleket, mint óriások, meg küklopsz, meg ógre, meg mit tudom én, ezeket olyan gyorsan elpicsázom, hogy el nem lehet mondani, mennyire erős ez amúgy. Na, elméletnek jó fele megyek, erre kéne kimennünk, oda. This ends here! Ilyen alapfarkasokra már be sem lendítom a fegyvert, mert igazából a többiek is erősek. A kérdés az, hogy hol tudok a leghatékonyabban átkelni. Szerintem lehet, hogy lefele kéne menni a úton, mert ez hidas. Ahogy látom, ez egy hidas móka lesz. Még hozzá erre. Lehet, hogy pár felszerelést még át kellene adjak majd. Jaj! Itt is van egy láda. Having more of these to hand ought serve us well in battle. Let us take care when and how we put them. Soha nincs helyem, basszus, az a baj. Egyébként más gondom nem lenne, de az, hogy soha nincs helyem, az nagyon nagy probléma. Ezt betolom. Mondjuk ez is sokat nyom, ez csak 1 kiló, az a 3 darab végstone. Mindent ki kell majd rakjak, mert túl sok. Ez egy eladható tigris szem lesz. Ez 1 kiló, azt lehet, hogy átrakom máshova. Nagyon kevés a helyem. Master, I discovered a treasure chest hereabouts during my last journey beyond the rift. Shall I guide you to it? Na, itt kéne átkelni. Hát... Oké. Ja, hogy te úgy átröpülsz. Érthető. Én azért mentek egyet. Pontosan ezért. Nem játék. Nem tudom, hogy mágus az, hogy ugrott ekkorát egyébként. Fogalmam nincs, de nagyon nagyot ugrott. Oké, hát itt a kérdés az, hogy itt hogyan fogok átkelni. Hát igazából tudom. Lejjebb kell, hogy mennem a folyón. I enjoy tackling fierce foes and prefer combat's thrills to gathering. Just yonder looks to be a good spot for harvesting ingredients. No harm in picking a few. Oké, itt lejjebb megyek a folyón, azt már jók is vagyunk. I can't imagine we're in need of a campsite just now. Let us return once we've grown tired from Ryzen. I know of at least one location in the vicinity that may be of interest to you. Shall I tell you more? It strikes me that we have not visited Mel for some time. Shall we stop by and see how its people fare of late?
Hova akar vinni? Follow me, master. I shall guide you to the location. Jó, nézzük meg, The guide is kíváncsi most vagyok. welcome. Now we shan't lose our way. Come, I'll lead the way. I'd wager there's aught to be found here. Wolves, master! I doubt ice will be of any use against it. Sima farkas, hagyjuk I meg. grant your weapon a magical boon. Azt bírom egyébként, hogy segítenek felderíteni a követők. Ez folyamatosan így mondja, hogy ha van valami felderítetlen a környéken, hogy akkor elvezet oda. Dare I say it? We trounced our foe well and true. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves with every battle. Egy súlyintás elég. Truly are formidable, Arisen. Na, haladjál, haladjál. Azaz. We are none of us alike in vocation. One should think we'll be able to counter whatever comes our way. Let us utilize our individual strengths wherever Kíváncsi vagyok, possible. hova vezet. Jászol, jó erős lett amúgy. To wield. I will protect you. I suppose there can be no harm in bringing this along. We cannot expect gleaming treasures round Ja, every erre. corner. Oké, mutasd ezt az utat, hol van a treasure. Over here, if you please. Na gyerünk, gyerünk, gyerünk. Nos, mi van? Kicsit körülményes követni ezeket néha, mert jó lenne, hogyha már menne. Azt, hogy állandóan méterenként megállunk, az nem annyira An ox jó. cart ought to make our journey easier. Na végre. Walking everywhere is certainly tiring. There's something down there. Is it safe to descend? Itt is van egy láda, ezt látom. Oké, ez drága kő. Pray, follow me. Aha, follow me, várjál azzát, hogy másztál oda fel. Se le tudom menni.
Might you consider lightening your pack, Master? Perhaps 'tis time we return to our base of... Lehet, hogy a túlsúly miatt nem tudok felmászni. De jó. Na várjatok, azt mondja, hogy ez mennyi? Ez 10 kg fejenként. Jaj, hogy csináljam, hogy jó legyen? Ezt átrakom máshova. Azt mondja, adjuk át oda. Úgy. Nem, semmi köze hozzá. Nem tudok felmászni. De várjál, hogy lehet, hogy ők felmásztak, én nem tudok felmászni? Valami nem jó. Nem tudok felmenni. This way, master. Értem, de nem tudok felmenni, bazz. Na végre. Így már jó? Hát most kíváncsi vagyok, hogy hova visz. Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favor. We must not let down our back. When charged, be sure to avoid open flame. Oké, ez egy kör vitte az egészet. Oké, go next. Come, I'll lead the way. Let my magics grant you an elemental boon. It shall be done. Nem baj, legalább felhílel. I'll put this to use. I've just recalled. I found a treasure chest near here during my travels beyond the rift. Aha, és már ő is, Vice is jelezte, hogy itt van valami. Na most megnézem a térképen, hogy hol a büdös francba vagyunk. Elvileg ezen az úton gyalog még nem jártam. Majd az íjász leszedi őket. Úgy. Alexandra az nagyon durva lett. I see a ladder yonder, but we can't reach it from here. We'll have to get up there and drop it down. Ó, na végre egy jó enemia, oda néz. Minotaurus.
Oké, egy megvan. Azt a kurva. Szia Lajos, kösz. Ez honnan jött ide? We must not give them a chance to recover. Focused attack or end this foe. Ropp erős az a kar, gyerekek, nagyon durva. Let us watch our foe carefully to determine our best strategy here. Ahogy úgy fekszik. Lassan mehetünk sárkányra is. Keresztül vágtam, ahogy kell. XP, bazdmeg ez quá. Bazdmeg, ez a kétkezes harc, és ez akkor rohadt damage dealer, hogy ez nem igaz. Eszetlen nagyon. Brutális. Nem normális egyébként. I should be glad to assist you, Arisen. Arra nem is beszélve, hogy ha olyan fegyvert használok, minél nagyobb rajta ez a stagger, akkor nagyon hamar ki lehet ütni vele a dőket. Úgyhogy kimerem jelenteni, hogy talán az egyik legjobb karakter. De egy ilyen orkot két ütésből összeverek vele. Két alapütésből. Úgyhogy nagyon fasza, tetszik. Várjál, most megint hova akarsz vezetni? A fine place to harvest some ingredients. Shall we see if there's ought to be found while we're here? Na, ide hozott minket. Azt mondja, hogy itt van treasure. Na, mutasd. As a matter of fact, every master I've ever served has favored different tactics. One party I joined consisted only of ranged specialists. Words worth hearing. Hol van ez a treasure? I cannot quote your prowess. Focus. The battle continues. Splendid. Avoid blame at any cost, Arisen. You have been doused in oil. Come, I'll lead the way. Ez érdekes, hogy most a quest irányába vagyunk, szóval ezekben ezért annyira nem hiszek, amikor mond valamit, hogy oda vezet. Nekem ez fura. Abszolút a izének az irányába megyünk, amik ki van választva a fő quest. Na mindegy, igazából azt is amúgy is meg akartam csinálni.
Gyere, magicka. Melyik a the spell? Majd harcokhoz, olyan harcokhoz van nálam olyan poti, ami erősíti a strength-et, azt beiszom, mert is tele vagyok ilyenekkel. Hát te rábasztál. Remarkable synchronicity. Let us aim for greater precision with our next attempt. Have you lost your mind? That's it. I've had enough. Itt jó, mert ellimited a futást, király. Helyes. Erre itt már annyira nem. Viszont jó, mert visszafele majd itt jövök. Itt is van ugye fogadó, és ki tudok pakolni a ládába. Szint az meg csak úgy jön. That was superb, Arisen! In traversing other worlds, I came to know of a treasure chest in this area. A chance you'd like to see it? Yon statue makes for a fine landmark. I can foresee no reason not to go see it up close. Lassan még le kéne táborozni. At times, I find myself wondering why we must fight against our fellows. Right you are. Let my magics grant you an elemental boon. One might confidently call that a resounding victory. We mustn't allow ourselves to become complacent. Take each Vagy ez trial nem treasure-höz vezetett, hanem nem érte. Jó, mindegy. Ezeket a treasure vezetéseket, ezeket lehet, hogy hagyni kell majd. Hiába nyomtam rá, amikor mondta. Visszahozott inkább ide a questhez. Ezért mondom, hogy nem oda vezetett, ahova kellett volna. Se baj, mert úgyis ide jöttem volna. A quest miatt is, úgyhogy igazából jók vagyunk. És itt is van láda, ha jól látom. This might be worth a read. Shall we take a closer look? Here at the inn, I get so few customers, you see. Hogy I úgy. can manage both roles myself. Na, pakoljunk lefele, mert nincs helyem, semennyi helyem nincs. Ezeket mind lerakom. Nem kell könyv se. Lehet, hogy az évből is egy párat kirakok potionökből. Olaj például, ez 1,5 kiló kapásból.
Védekezésed és a mágikus védelmet egy ideig növeli, azt bent hagyom, mert az, mondjuk az a baj, ez is azt nézem, hogy elég sok kiló. Ebből 3-at berakok, ebből meg 2. Jó, mindegy, akkor az összeset. Na így most már mindjárt jobb lesz a helyzet. Csinálni kell helyet. Enough about me. Azt mondja, hogy ebből visszaveszek lehet 2-t. Oké, így jó. Did you need something? Shall we get some rest then? Good morrow, everyone. Come, we've much to be getting on with. Feeling rested, I trust? Nagyszerű, és akkor most kéne beszélni az emberrel. Forgive me, but I cannot guide you from here. Well met, sir. How might I be of service? Azt mondja, vásárlás, eladás. Mi van nála? Ilyen alapcuccok vannak. Eladok pár ékszert, mondjuk ezt meg ezt. Úgy van. Do come again. No purchases to be made today. Na, mindegy, csináljuk ezt a főküldetést, hogyha már itt vagyok. Azt mondja, hogy küldi. Kivel kéne beszélni? Már kétszer szemete, igen. Kivel beszéljek itt? I just hope the shopkeep understands. Gold is a resource best spent judiciously. Az a baj, hogy nem mondja. I'd be glad to talk when I'm off duty, sir. Whatever it is, I'll... Since the reign of Rész, the founder of Vermund, the village of Melv has played an indispensable role in the defense of our kingdom against the dragon. Serkény elleni védelemben nagy szerepet játszik ez a hely, ez a Melv. Yet twice now, as the dragon set upon this village, inflicting numerous casualties, the fault here lies with you, Serda. Ja, és a csajt hibáztatják, mert most kétszer bebukták ezt a sárkánytámadást. With all due respect, Sir Martin, our village has dispatched many of its young hands to the northern stronghold since its completion. Was it not the former consul who decreed that the stronghold should serve to defend the kingdom, with Melv offering aid only where needed? Yet the stronghold has remained entirely silent to our plight. How can you say that the folk... I know of no such agreement. At the very least, Queen Regent Disa has mentioned naught of the kind. But I'm quite sure the consul... You would dare misrepresent the words of the dead? Or do you mean to imply that the Queen Regent has spoken falsely? Regens királynő az amúgy csaló, vagy hát, ja. Then Melv's problems run far deeper than I had thought. 'Tis not indolence that has taken root here, but treason. The village entire will answer for this. What? I intended nothing of the sort. Pray, save your honeyed words, traitor. I must inform the Queen Regent of this development. Ennek véget kell vetni nagyon gyorsan itt. Beszéljünk a csajjal. You came to see me. Forgive me, I've much to ponder. Still, how would you like to stay the night? I've yet to repay you for aught you've done for me. A small show of hospitality. Okay. It was by your godly efforts that Melv escaped the worst of the dragon's assault.
The people of this village are more precious to me than life itself. To lose them would have been the end of me. I wanted to tell you that, if naught else. Now, it is time we slept. There is much to be done for the village, and I shan't manage it. Remélem, hogy reggel jön a sárkány, ezt le tudjuk picsázni. Ezzel a karddal összeverem. Nézzük. Where is Ulrika? The Queen Regent has declared that Ulrika be apprehended as a traitor to the kingdom. All who seek to abet her will be tried in turn. Ulrika is gone. What? She stole away in the dead of night. Ask around. Several witnesses can confirm it. Megszakadt a csaj. I cannot say why for certain, but I imagine she took your words to heart, Overseer. Realizing her plans for rebellion had been found out, she chose to abandon the village, for our sake. You would have me believe that Ulrika was acting alone? That the rest of the villagers harbor no... Aye, that's the long and short of it. Very well. I shall take you at your word, sir. However, the absence of a... For the time being, your village will be in our hands. If 'tis as you say, I do not expect... Mayhap this ladder is... Ah, there you are. There's aught I would ask of you. It concerns Ulrika. You've heard she fled the village, aye? Though that is the case, she would never... She left the village that she might fulfill her charge, protecting... As for where she went, I do not... It would be unwise for me to go looking for her, lest I draw the eyes of the Overseer's troops. However... Oké, megkér minket, mert ő ugye azért nem lenne... Ja, hát mondjuk el tudjátok olvasni, de ha gondoljátok, akkor elmondom, ha nem olvassátok. Hogy keressük meg a csajt helyette már, hogy a felügyelők mivel figyelik. Én abban bízok, hogy a csaj elment levadászni egy sárkányt, és akkor, hogyha utána megyünk, akkor lesz egy sárkányos csatánk, szerintem előfordulhat. Oké, nézzük, hogy hol van, hova kéne menni. Ugye ezt nem nagyon jelölik fel, szerintem. Mit mondanak a küldetésbe? Keressük meg Ulrikát, és nézzetek meg, hogy van, mióta elhagytam elvet, és ennyi. Aha, és ezt hogy csináljam? He really ought to have returned by now. Is that you, Norbert? Oh, fie. I got my hope. Wait, listen. Would you be willing to search for my brother? Mi van, megint eltűnt a bátyja? The brave fool said he was going to look for herbs. And I'd go and search for him myself, only... I'm not afraid of monsters. So I thought, mayhap you'd go in my place. Please, sir. I worry for my brother. Many thanks. Right. As for where I think he's going, to the forest. And turn when you reach the tree with the bird's nest, keeping the cliff to your right. Ah, this won't work, will it? I could see the route in my mind's eye. But my brother and I are the only ones who use that path, to my knowledge. I suppose there's only one thing for it. I'll have to show you the way. Just be alert. I'll need you to watch over me, keep me right. In we go, then. We must fly to the aid of those in need. Ja, persze, mert ugye amikor elszarodott a mentésem és újra csináltam eddig a részig, akkor valószínűleg ez a küldetés kimaradt. És azért van most újra.
goes right. This is a good spot. Let's stop here a moment. I've camped here with my brother many a time. De hát nem kell táborozni, reggel van. The forgotten rift stone in this area during my time beyond the rift. I can take you to it if you like. Nem állunk, meg mehetünk. Na végre, ez az. I don't like this place at all. Na itt már buli van-e? Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favor. We must not let down our guard. I grant your weapon a magical boon. Goblin szarv, van már belőle egy csomó. Can anyone hear me? Please! Jövünk! Are you hurt? Ian! Hey! The prison has been threatened. How water risen. We can ill afford to grow overconfident. Our foe is not yet routed. Hurry from No one can defend themselves when grappled like this. I thought I was done for. Ah, it was a near thing. I think I'll be all right. But if you save your thanks, Norbert. Na, megmentették from where I'm Norbertet. standing, anyway, I'm eager to be rid of this place. The sooner the better. I've got to deliver these medicinal herbs to the people who need Marha them. jó lett a magyar szöveg egyébként. Ah, you'll hear no complaints from me. Let's be. Tis our duty to protect our Az összetett szöveg, egyébként ehhez a játékhoz jó is a gépmagyarítás, mert a legtöbb szöveg az mind ilyen összetett szöveg, ami benne van. Szóval igazából ez ehhez nagyon fasza. Pontos. Arisen. I know of at least one location in the vicinity that may be of interest to you. Aha, ja, nem, inkább hagyjuk. Hagyjuk ezeket a feltevéseket, amiket mondanak, hogy ezt meg azt tudnak a közelben, mert aztán a vége az, hogy teljesen rossz irányba visznek. You can count on me to fly to your aid. Nem, hello. Tele van a csapat. You're welcome to take whatever you like from my pack, Master. I'd gladly see you put what I find to good use. Aj, nem már.
Nem bírta tartani a tempót az NPC, ezekre nagyon kell figyelni, mert sikertelen. Öccsömet, hát aj. Remek. És még gyorsan futni se tudsz, mert a NPC-k nem futnak gyorsan. Mint a izé NPC-k, a küldetés NPC-k. A kérdés, hogy ilyenkor... Ilyenkor ami sikertelen az újból kezdődik, vagy nem vágom. Na mindegy. Back at last. I'm exhausted, but I can rest after I've delivered these herbs. I'll be back soon. Good on you. Just take care. You wonder why I don't follow him? So long as he stays away from that forest. When my brother told me he was going to fetch those herbs, I refused to join him. Said it was too dark, and I was right. But mayhap none of this would have happened had I only gone with him. My brother is always the one taking the initiative. While I stand, today's misadventure showed me that the path forward is the one with fewer regrets. We managed to save Norbert. And perhaps still, I can't help but wonder if I couldn't have spared him some of the pain and fear he suffered. If I'd only steeled myself soon. So from now on, I'm going to trust in my own instincts. Oké, nagyon ügyes vagy. Sir Norbert safely returned. Melv shan't lack for medicinal herbs. Two good deeds in one, you might say. Na, nekem az kell, hogy küldetés... És elvileg az első izém az tudja az utat ehhez a küldetéshez. A úrikáshoz, úgyhogy megpróbálom neki megmondani, hogy... Na, így viszont nagyon jó. Tudja, hogy hova ment a csaj. Egyből nagyon jók még egyébként, hogy az olyan küldetés, amihez nincs leírás, mert ugye mivel én offline játszom a játékot, ezek nem más játékosoknak azt hiszem a kísérői, hanem ezek az izé által generáltak. A fejlesztő által generált kísérők. Úgyhogy ez így jó lesz. Na gyerünk, menjünk, keressük a csajt. Csak mutasd az utat, légy szíves. Úgy. Úgy. My magics grant you an elemental boon. Egyébként ez a charge se rossz, hogyha gyorsan kell valakit elintézni. That was well fought. There's no one standing who might say otherwise. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves. Is that a statue I espy over yonder? We ought to take a closer look. Ryzen. We've little need for a campsite at present. We shall be ill prepared for battle if we rest overmuch. Valami kaját kéne majd főzni campbe, lehet?
Just yonder looks to be a good spot for harvesting ingredients. No harm in picking a few. Come, I'll lead the way. Na, itt valami kitérő van. Neki jöttünk ide be amúgy. Na, mutasd az utat, gyerünk, gyerünk. Valószínűleg itt csak rövidíteni akart a csaj. Aha. Viszont csináljunk itt egy olyat, hogy főzök egy kaját, ha ma. Tábort készít felszerelés. Készségek táborozás nélkül. Ja, hogy aha, lehet ilyet is már. This isn't the way to our destination, but I presume you've a new one in mind. Lead on. Ezt gyorsan megfőzöm, azt mert oda néz. Akkora buffot kapunk, mint az ólajtó. A good meal makes one appreciate those 'tis shared with. Indeed. Here's hoping this remains our usual fare. De várjál, azért azt nem lehet összeszedni ilyenkor? A tábori felszerelés az hogy van? Tábort bontani. Oké, nagyon jó, így van, szuper, mert nem akarok aludni. Ugye alvás az volt, hanem csak a kajabuk miatt csináltam ezt. Mehetünk, na mutasd az utat, csaj. A Muramasa. Jók ezek a kajás buffok egyébként, főleg ez, amit most megsütöttem, mert ez valami négy nyilas volt. Ad a damage-re, védekezésre, azt hiszem a HP-ra, staminára, úgyhogy ez eléggé megéri. Hát rajtunk akarnak ütni a goblinok. I've just recalled. I found a treasure chest near here during my travels beyond the rift. May I show you to its location? Egyébként pont azért jöttem rá, hogy a followerek nélkül végigjátszani a játékot, mondjuk, hogy teszem azt, hogy csak a saját karaktered használod meg ugye azt az egy pont, ami fejlődik veled. Ugye nem is lehetne normálisan végigjátszani, mert a questekhez ezek kellenek, ezek a felbéreltek, mert ők visznek el A-ból B-be, mert az életben nem találod meg, hogy hova kell menni. Kivétel azokat a questeket, amit ugye feljelölnek területre, hogy hol van, de például ez, amit most csinálok, ez ugye abszolút semmi leírás, semmi jelölés nincs hozzá. De jó, hogy az NPC-t nem tud átjönni, hurrá, örülök neki. Gyerünk, gyerünk.
Go again. You're in fine form today, Arisen. Take the power of ice and turn it against our foes. Pray, follow me. One of us has been drenched. Ó, hello, maga. Paths to victory are myriad indeed. That strategy never would have occurred to me. It's not what I expected. I'll lead the way. És lehet egyébként, hogy nem kéne megállni minden egyes csatánál, mert hogyha újra rányomok az első gombra, akkor megy tovább magától. Keep your eyes peeled as we cross. Who can say what awaits us on the other side? I'm well aware of the particulars. No one can defend themselves when grappled like this. I grant your weapon a magical boon. Remek. Do not despair. I'm coming to your aid. Go where your help is needed. Avoid flame at any cost, Arisen. You have been doused in oil. Mi lebeg a csaj? Eddig ezt miért nem csinálta? Come on! Don't let what you like, and I take the rest. Took more out of me than I would have liked. We ought to consider this a lesson. This is what befalls one who lets... Hova ment a csaj? Most hol vagyunk jelenleg? Itt vagyunk. Down their guard. A lovat azt tényleg rakadtak volna.
Na, végre valami. Azaz, gyere csak, gyere. Where are the Saurians? Have no need of exploiting our enemy's weakness. Jó, ha leugraná, nem? Akkor nem. Ice sting is yours to wield. Nem ugrik le. Mondjuk nem sok HP-je van, mert két pötty. Gyere, gyere, gyere. Na végre. Excellent. I could have done no better. Yes, Master. I shall hasten to your aid. In another world, I learned that a forgotten Most azt mondta, hogy bejött egy csaj a városba, de ja nem, mert elkerüljük. Hát kíváncsi vagyok, hogy hova kell most menni. Anyád. Szia Jamal, hello, hello. Mi a stájsz? Pussál már! Hogy tényleg rakhattak volna bele lovat, mert az a baj, hogy úton útfélen állandóan megállunk harcolni, és nagyon nehezen jutok el a questig. Puti, puti, gyerünk. Mutasd az utat. Hol? Itt is minden oké, kösz. Pray, follow me. A baj, mire megcsinálok két questet, eltelik 2 óra. Tetszik, csak egy-két dolgot én megváltoztatnék benne, mert
Mert nagyon nehéz haladni benne questekkel. Vagy minden méteren van valami ellenfél, az NPC-k állandóan megállnak harcolni, és csak az olyan a questek többségét csak az NPC tudja megmutatni, hogy merre van. És nagyon sokáig tart, még elmegyek A-ból B-be. A lovat is rakhatnának bele azért, hogy lehessen gyorsabban menni. Egy-két ilyen apróság. Hát ott megint elindultunk, megállunk. Ez az a baj, hogy ez így nem jó működik rendesen. Mert egy-két dolgot rakhatnának bele igazán. Hát főleg azért, mert akkor legalább mennénk célba. Vagy célirányba, tudod? Szia, Peti! Jaj, de... Meg ezek az állandó high five-ok egy idő után azért idegesítő, mert tök felesleges szerintem. Na gyerünk, haladjunk arra, akkor arra megyünk. Úgy, mutasd az utat, légy szíves. The sky is radiant this night. I feel at peace to gaze upon it. Right you are. I'll save you! It is vital you remain level-headed. Este már élő halottak is vannak. Na, gyerünk. Over here if you would. This seems a decent spot for a Ez campsite. jó ötlet itt leugrani? Oké, úgy látszik jó ötlet. Várjunk csak, itt lehet, hogy megállunk pihenni. Ne kelljen már este menni. One path leads not to our destination. If you would prefer to explore, I shall guide you another time. Reggelig pihenő, az go next. Gyerünk. Methinks I've an idea of where Sir Ulrika might have gone, Master. Follow me. I will guide you to the location. Oké, erre kell menni, azt mondja. Now we shan't lose our way. It is rather high. It might be beyond our reach. A skill of mine could be of use in this situation. Might I be of assistance? Another statue. Mayhap will yield us all to view. Shall we search for a path to lead us on? I grant your weapon a magical boon. Arisen, I know of at least one location in the vicinity that may be of interest to you. Shall I tell you more? Minden oké, és erre köszi. Beléd mi a helyzet? Az. Menjél már ki. Baszik, leesett a gyerek. Nagyon nem volt ez így jó, meg jó, hogy nem halt meg. Nem jó, mert beleug... Marha rossz helyen mászkálnak az NPC-im egyébként, ezen is kéne javítani, mert... Oké, talán nincsen nagy baj. Hallod, olyan meredek helyeken mászkálnak néha.
Nagyszerű, mindenki fullon mehetünk. We mustn't allow ourselves to become complacent. Take each trial as it comes. Szia, Immortál. I can't make much out from here, but I've a feeling 'twill be worth the climb. I've a skill that could see us through this situation. Na. I would gladly be of aid, Ryzen. Itt már valami nagyot hallok. Mi az? So soon. But at least I know I am up to the challenge. You must not let down our guard. Not despair. I'm coming to your aid. Engedd el. Continue our onslaught, and the behemoth will soon topple. The next attack will end this foe. Anyád, elmegy basz. I see you being drenched. Dry off as soon as you can. Hol van? Gyere csak ide! Az fejbe lett verve. Egy állast. Oké, most kell gyorsan nekem egy kis stamina. Jöhet még egy. Úgy. Hoppá. Igen, kemény vagy. Azt kapta, ennyi. Na, mehetünk tovább a quest irányába. Egy kis harc néha nem árt. I came to know of a treasure chest in this area. The chance you'd like to see it? Na, ez fasza, mindegyiket megöltem, mehetünk tovább. És már az utat. Let my magics grant you an elemental boon. Oké, ez valami halászfalú, itt még nem voltam. This isn't the way to our destination, but I presume you've a new one in mind. De akkor mutasd az utat, te nyomoronc. For now, let us follow. Csak akkor nem tudom, minek erre vezet. Ez a baj, hogyha valahol érzékelnek bizonyos körzetbe valami mobot, rárohannak instant, nem tudsz vele mit csinálni. És látod, rossz irányba is jöttünk.
Methinks I've an idea of where Sir Ulrika might have gone, Master. Ezt nem hiszem el. I shall guide you to the location. Hát ezeken kell javítani. Amúgy jó. Lead the way. We've been traveling together for some time now, haven't we? 'Tis well to have comrades one can trust. Azért lenne jobb, hogyha minden questet inkább megjelölnek a térképen, azt megkerem, mert elmegyek én oda, csak amit nem jelölnek, ahhoz muszáj NPC-t használják, és ez meg katasztrófa, hogy vezet. Na, de talán ebbe a faluba kellett jönni szerintem, mert itt még nem voltam. No, I'm not sending anyone into that cave. De voltam már. But Jonas, isn't it your duty to aid our people? I've held my tongue till now, but no longer. Ja, oké, itt van. Leave one of your own to die. This is impermissible. A village is nothing without its people. Sacrificing that poor soul amounts to cutting off your own arm. As Half's leader, you ought to strive to do whatever you can to bring him back alive. Can you truly say this decision benefits your people, Jonas? Mm-hmm. Who are you to question me? I'll suffer none of your impudence, outsider. Be gone from— Jonas. I am an outsider, and therefore have no reason to heed any commands you would give. I shall follow my own will, and do what must needs be done. All those with the strength and courage to do the same, join me at Stormwind Cave. Viharvíz barlangba készül. Megyünk. Itt vagyok. Let us make haste, that no life may be lost on our account. Well met, sir. For bread and board, you'll find none better. Oké, tárolás, és akkor gyorsan lepakolok megint. Olyanokat, ami nekünk annyira nem nagyon kell. Oké, azt mondja, hogy... Mehetünk is. Van helyen bőven. Jöhet a loot. Szóval csak ide. Köszi. At once, master. Viszont ezt már talán megjelölte a térképen is, vagy nem? Ezt mikor kaptam? Házi készítésű köpeny. Küldetés, na ez kell nekem most. Keresd meg Úrikát, és nézzétek meg, hogy mióta elhagytam Melft. De hát azt csináltuk, nem? Csatlakozik rá, ez kell le. Oké. És ezt a kettes followerem tudja, mert meg is jelölték a térképen. Na ez már egy jobb. Let us make haste and join her at Stormwind Cave. Oké, Stormwind Cave-hez kell menni. Mutasd. Now we shan't lose our way. Ezt meg a tank tudja, hogy merre kell menni. Összetett quest, mert az egyik questből indult a másik. Így még aktív mindegyik. I'll go and open the chest. Na mutasd merre. Most csak vissza. Na, ide kell jönni, ez az. Danger might lurk anywhere.
Szép napot neked is. Hogy ejtsem ki a nevedet? Narrow passages may await us. FJCK, hello. Be on your guard. Understood. We're here, Master. 'Tis you. Have you come to join us in our rescue effort? My thanks. We shan't fail with you by our side. The captured villager ought to be within. Let us hurry. Aha, elfogták a falusiakat, menjünk. Over here, if you please. To think I would meet, I cannot return to Melv. Not till my name is cleared. Not till the dragon is found. This village also suffered the dragon's attack in the past. Szabolcs, szia, I oké, intend to stay üdvözöllek. here and investigate its whereabouts. Pray, give my regards to everyone back home. Tell them. Megtaláltad Urikát, nagyon jó. Hello, VR fan, harió. Megköztesse Lenártott Urika jólétéről, jó, az megvan, viszont várjatok, itt most egyszerre több quest is fut. Azt mondja, az egyik az, hogy kísérletek Urikán Stormwind barlang mélyére, igen, az az egyik, azt megoldom, és akkor utána meg Lenártot kell tájékoztatni, de meg majd kocsival megyünk vissza, jó? A kérdés az, hogy most nekem kell előre menni, és jönnek utánam, vagy mi? Úgy látszik, hogy igen, szuper. Jönnek utánam, oké, szuper, akkor én vezetem itt a csoportot. Well spotted. Shall we see what we can find? Persze, szedjétek, szedjétek. Szedik is. There, Master! Saurians! Fire is not its weakness, but its strength. What about this calls for a cure. Ó, mert mindig vannak. Nagyon jó. 24. szint, azaz. Gyanítom egyébként ide kell lekísérni őket, mert ugye amúgy legutóbb már csináltam ebbe a barlangba egy questet, viszont akkor idáig tudtam eljönni, és valószínűleg itt ez most kinyílik ez a rész. If you would prefer to explore, I shall guide you another time. The arisen decides I have got to follow. Na, mutasd akkor az utat, merre? I see you've been drenched. Dry off as soon as you can. Kíváncsiak merre vízbe. Azt a barlangot egyszer már kitakarítottam pedig. I will not be swayed. Be on your guard. There are innumerable corners where an enemy might conceal themselves here. We must be ready for anything.
foes. Ezek a szaladások, te. Az csúnya volt. Farka gyenge pontja. A flawless execution. Let us try for the same result with our next attack. Olyan hülyén mennek ezek néha. Hoppá! Most impressive, master. Let us not get ahead of us. The battle continues. Outstanding. Na, megvannak a falusiak, úgy látom. Megmentettük őket, úgyhogy minden jó. Ez az. I'm saved. Thank you. De mit keresett itt a barlangba? Thank heavens you yet live. Let us be on our way. The other villagers shall be thrilled to see you in good health, I'm sure. Shall we report our results? Jó, ki kell kísérni, azt kész a küldi. My first time clapping eyes on such an item. I expect my own master has yet to even discover it. Over here, if you please. Oh! Hogy leessek. Ezüstös rész. I see our goal has changed. I would not presume to direct our course, but do let me know if you require a guide. There will be other opportunities to lead. For now, let us follow. Oké, csak vissza kell jönni a faluba és kész a küldi. You have returned triumphant, I see. Oh, what a relief. Indeed. And now that the task is done, I shall leave Har village, ne'er to return. In exchange, I beg you to forgive those who joined me. I incited them, and so I alone ought to suffer the penalty of exile. Yet I will go forth from this village with my head held high, glad in the knowledge that no lives were sacrificed under my watch. There'll be no need for that, Ulrika. In light of your good deeds, all shall be... After you left, we who remained discussed that which our village treasures most. It is as you yourself have said. A village is nothing without its people. We ought to have learnt that lesson well after the dragon chased us from our home. Yet 'twas your heartfelt plea that reminded us of it. Ulrika, would you honor our village by becoming its chief? 'Tis our hope that you will guide us, and that your kindness and wisdom shall unite our people. Aye. If that is what is needed, I shall rise to the call of duty. I vow
to protect this village and its people. Érdekes. Jó, az kész, szuper, nagyon jó. Na. I never thought the day would come when I'd be asked to lead another village. This time, I shan't allow a single soul to be lost. Jó, az akkor megvan. Következő küldetés, kérem. Igazából jelentenünk kellene majd, hogy minden oké, és vadászat. Milyen gömbért? Ez a jadeit gömb, azt nem tudom, hogy hol van. Várjunk csak, de lehet, hogy tudom. Hát menjünk ilyen gömböt vadászni. Igazából mindegy, melyik küldetést csinálom, mert úgyis van bőven. És az NPC-m az vágja ezt a küldit megint csak. Még hozzá azt hiszem a mágus csaj. Might not one of the bandits in Vernworth jail know of the methods employed by thieves and their ilk? Follow me, Master. I shall guide you to the location. Vezess, mert nincs jelölés a térképen. Na de akkor induljál. Köszönöm. This seems a decent spot for a campsite. Gyorsan megkajáltatom a karaktereket, meg lehet, hogy alszok egyet, mert úgyis most már jön be a sötét. Hogy észrevettem. Azt mondja, hogy ez jó is lesz. És akkor alvás reggelig. Na most mehetünk. Mutasd az utat, kérlek. Allow me to alter our route, Master. By my calculations, this one will prove shorter. Azt mondja, hogy erre rövidebb, legyen úgy. What's up there? I can't make much out from here, but I think it could be worth a try. A skill of mine could be of use in this situation. I would gladly be of aid in it. I will protect you. Mindig vannak ám. Annak levertem a farkát, figyeld. Nagyon gyorsan lehet fejlődni amúgy ebben a játékba. Yes, of course. I see it now. Ezek most kire lőnek már megint? We are to retreat then? Where you do not fall prey to the enemy's attack as we can't really now. What are you doing? Do be mindful of your surroundings. What about the team's friends?
Na, utat. Methinks I spy aught of use. We ought to take a closer look. Ez a quest guidance nagyon rossz. Might not one of the bandits in Vernworth's jail know of the methods employed by thieves and their ilk? Follow me. I will guide you to the location. Right you are. Rather high. It might be beyond our reach. 'Tis too great a task to be tackled alone. But I've no doubt we can see it done if we combine our strength. Might I be of assistance? Hoppácska, ott egy állat. Here we go again. Gyere! I am well aware of the particulars. Levertem a lábáról a páncélt, nagyon menő. Azt tökönvertem. Úgy, essél. Use me as your foothold to soar to greater heights. An excellent strategy. Allow me to assist. Final. Arisen! Are you all right? Na jó vagyok, csak elfelejtett elesni a dög. Azért mire felállok megint. You must stay clear of fire. Faszát már. All our strength. We must stand together if we are to seize victory. I only hope I did not disappoint. Rohadt nyomorult. Pray, follow me. Mit csinál majd ezt a charge ability-t szerintem a fellökős ability-re.
Az ilyen nagy dögök, ha jönnek instant fel tudom őket lökni elvileg. I overheard some of the soldiers standing guard outside the palace, discussing a curious rumor. Regarding the Queen Regent and an important personage, you mean? Indeed. Some suppose there is more to her relationship with this Batali dignitary than is publicly known. We shall await you here, Master. Aha. Ez lehet, hogy kellene az a ruha, mert ugye ide szól a küldetés bentre. Hadd nézzem, vadászat. De itt a gömbért azt mondja, hogy megesett Sán találkozt egy férfel, aki kicsibe esetten kereste, hogy visszaszerezzen egy ellopott kincset, Jedid gömbét. Kaptam egy második kérés Jedid gömbért, azt mondja, keressétek majd Jedid gömböt. És itt van bent. Understood. I shall proceed ahead. Létezik. Ezek a küldetések elég furák. Ennyit a küldetésvezetésről. I'll collect that. You needn't trouble yourself. Bazeg, ezt nem hiszem el komolyan. Inkább csinálták volna meg úgy tényleg az egész gémet, hogy megjelölik a térképen, hogy hol keressem meg, vagy írják le, hogy délnyugat, vagy északkelet, vagy ettől a helytől erre meg erre. Jobban járunk, mint ez a guidance, ez valami borzadály. Aki ezt a guidance-et kitalálta, bazd meg, az nem tudom, szóval én értem, hogy aki megírta a gémet, az tudja, hogy mit hol keressen, mert én is, ha megírok valamit, tudom, hogy mi az, amit megírok. De az a baj, hogy használhatatlan. Nem tudok questet csinálni normálisan ebbe a játékba, mert egyszerűen tök jó meg minden, csak olyan alapvető dolgok el vannak benne cseszve, hogy az valami elképesztő. Sir Leonard will be very glad to know that Sir Ulrika is safe. Szóval, hogy ezt nem tudom hova tenni. We ought to bring him these tidings post haste. Na. Methinks I know where to find the person you're looking for. Sir Ludolf's lust knows no bounds. This time he's set his sights on the Watchhead's missus. Still, however pressed, no man is like to hand her his own wife, eh? The Watchhead... But his lordship doesn't take no... He employed his usual method, which is to say, he dispatched... Poor old Gregor departed last night. I'm sorry to say it, but he shan't be returning alive. That's the sort of man that noble is, you see. Come, I'll lead the way. Na, végre. Magához tért a karakter ismét. Oké, most a kérdés csak ugye az, mert hogyha jól sejtem, ő most beviszi a felső udvarba, most akkor vagy ott kell megkeresnem ezt a valamit. Aha. Úgy néz ki, hogy igen. Akkor viszont ahhoz fel kell vennem a másik szettemet. Ugye a megfelelő páncél nélkül nem lehet bent bolyongani a erődbe.
There's a ladder here. Ah, excellent find. Nem, meg fejlesztek legalább. Oké, nézzük a fejlesztéseket. Szerintem kaptam egy csomó új dolgot. Azt mondja, képességek megszerzése, felszerelés. Na nézzük, mik vannak azóta. Ezek az újak. Hoppá, kaptam ebből. Strike egy továbbfejlesztett formája, amely a következő sérüléseket okoz, nagyobb kárt okoz. Helyes, ez nagyon jó. Ezt használom ugye ezére, nagy szörnyek ellen. Kevesebb staminát fogyaszt, ha aktív, az nem pontos annyira. Ez még új, ez mi? Sántámadás, ha használója felhasználat aktiválás pillanatában érte egy csapás, megkövíteti a célpontok csapása ellen. Szóval ez is egy ilyen perfect parry mondhatni. Aha. Hú, az se rossz. Csak az a baj, ez ilyen skill alapú, nem passzív. Gale slash. Penge lendületét használja fel, hogy egy sor súlyos csapás egyre gyorsabbak és gyorsabbak lesznek, ha megfelelően időzítve. Erőteljes csapást indít. Gombot elég gyorsan lendítés közben elengedi. Aha. Aha. Ez se tűnik rossznak amúgy. Hopsz, 1, 2, 3, ott meg átvált. Ja, oké. Hát egyelőre nem, hanem ezt berakom az izének a helyére. Charge-nak a helyére. És passzívok vannak, augmentem az van. Az is valami mondjuk. Vitality Impact. Javítja a célpont tökésének és húzásának képességét megragadáskor. És van egy ilyen, javítja a képességedet, hogy áttör egy ellenfel védelmet. Azt megtanulom, mert az is. Assist you with, simply say the word. Do come again. Erőnek ide talán a többi is. Hail, friend. How fare you? 'Tis not long now ere I am to undertake the trial of archery. I thought it only right to tell you that, as you were the one who gifted me the bow that I'll be using. I was also rather hoping you would consider attending. No one could be worthier of witnessing this milestone in elven archery than you. Ah, but the path to the arbor is not easily found or followed. 'Twould be best I escorted you. There is a log bridge near the ruins where I train. I'll await you on the other side. Come find me when you are ready to make... Oké, ez jó, ezek elfesnek folytatása. Remélhetőleg ez ad valami jó revárdot majd. Gyertek már, légy szíves. Az íjászomat fejleszteni szeretném. Greetings. Here we conduct all manner of procedures. Na végre, ez az, hadd nézzem. A vihar lövés. Azt használom is úgy, hogy azt fejlesztjük. Az örvénylőt azt szerintem nem használom. Bár ez se rossz amúgy. Kitartó lövés, jó, a többi azt talán nem kell egyelőre. Kitörő lövés.
Oké, ezt a kitörőlövést, ezt berakom, ez jól néz ki. Jó, és akkor még van itt is egy augment. Törőlés sebzést, amikor a célpontot eltalálod, fontosságú testrészeit, az jó lesz. Mehet. Do come again. Well met. You will soon forget the fatigue of a long journey. Oké, azt mondja, hogy ezeket gyors kiszórom. Szuper, és akkor kell nekem egy... Archer cipő, azt hiszem ez volt a hozzátartozó. Ja. Foremost hospitality in all. Much obliged. Jó, akkor így gyorsan mentek. Na, ebbe a szedbe lehet bemenni a várba. Might not one of the bandits in Vernworth's jail know of the methods employed by thieves and their ilk? Follow me, Master. I shall guide you to the location. Na, mutasd, hogy hova kell menni. You are correct. Ez meg az, aki engem követ. Na, őt is meg kéne fogni. De várjál már, hogyan fogod meg? Ez is egy ilyen küldi lenne, csak valamiért nem akarja. Pray, follow me. Oké, ugye itt kell bent keresnem. Kérdés, hogy hol. Na, a lényeg az, hogy mindjárt nézem, szóval az a küldetésem, hogy ezt a gömböt kell keresni. A Jedi gömb. És ez valahol itt van bent. Lehet, hogy a tömlőcbe kéne menni. Gyakorlótér, őrház. Kastélyudvar, szolga. Kastély, étkező. Szerintem a tömlöcöt mondta, ugye? Már hogy ott hát, ha valamelyik tolvaj tud erről valamit. Megkeresem a tömlöcöt. Az hol van? Azt hiszem ez az E. Őrház, szerintem az lesz az őrházja. Ez lesz az itt. Le kell jutnom a tömlöcbe valahogy. Hát talán úgy lesz a legegyszerűbb, hogyha ezen a tornyon keresztül megyek le.
Valószínűleg ez lesz ez amúgy, igen. Aha, és meg is jelent a sárga izé itt lent. Oké, na így most már mutatja a küldit, csak föld alatt van. Na, keressünk valakit, aki mond nekünk információt, hogy merre kell keresnünk. Hát találok valakit. Kell nekem egy olyan fogoly. Például ő. Oh, looking for the Jedi. És tényleg. Azt a. Can't say I've seen it or heard of it for that matter. Mind refreshing my memory? 500 aranyat kér, hát az nem pénz érte, mert azt kiszedem egy goblin zsebéből, mehet. It's all coming back to me now, which is to say, I've not a clue. But I can tell you what I'd do if I nicked a treasure like that. Na mondjad. My first stop would be Ibrahim's scrap store. Got to be Ibrahim sure my ocskavas price is the genuine boltja. article, eh? The scrap stores are in the checkpoint rest town. Ellenző pontos pihenővárosban van. Jó, megkaptuk az információt, és már kaptunk jelölést a térképen, ami nagyon jó dolog. Méghozzá oda. Oké. Teleportálok szerintem ide, a Hardware Village-be, és innen felmegyünk, mert itt tudja, hogy át tudok jönni. Ja, így van. Oké, fasza. Egyszer csak egy questet csinálok. Ne legyen akkora kavalkád. Na, most már le tudom venni magamról ezt a ruhát. I have been waiting for you, Arisen. It seems Ibrahim's scrap store offers confidential appraisals of jewels and the like. Follow me, Master. I shall guide you to the location. Right you are. Oké, gyors visszaveszem a ruhámat. Megnézem, hogy tudok-e még fejleszteni a itemeimen. Mert ugye azért közben már elég sok alapanyagot összeszedtem. Tároló, berakás, gyerünk. Egyszer, kétszer és háromszor, jó. 26 és fél. Hát elég sok helyet foglal valami. Jó, mindegy, majd menet közben alakítunk. Mayhap this ladder is here for a reason. We ought to put it to good use. Meg kell nézni, hogy az elfes küldi az merre van, mert elég sokat kéne ezért menni. Az elfes küldi közelebb van, akkor lehet, hogy azzal kezdek. Aha, az közelebbnek tűnik, mert annak a végeredménye azt hiszem egy i lesz talán, amit kapok Revártba. Hol van? Egy fokkal közelebb van, úgyhogy akkor azzal kezdek. Ide jövök. Ez úgy nagyszerű. The trial of archery is nigh. If we would bear witness, we must first go... The goblin's lair. I hope you can reclaim aught from the fiends. It would bring me peace of mind to know someone taught them a lesson at least. Enhance equipment, nézzük. Nem tudok. Azt mondja, vörös farkas agyarkál, gondolom azok valami nagyobb bizék lesznek. Viszont a fejest azt tudom upgrade-elni, az jó lesz. Erősebbek leszünk.
Pettyezett érc, ez is valami új. Oké, mehetünk is. Annyi, hogy még talán az íjat, azt se tudom. A sapkát azt tudom. Jó. Oké, de gyerünk. És akkor azt mondja, hogy melyik úton menjünk ki. Ezen itt. That looks promising. Any ideas as to how we might reach it? If our destination is a distant one, travel by ox cart might be worth considering. It would allow us to save our strength, assuming we're not attacked, that is. Jó, és akkor ide megyünk fel. Hát egyenesen kell mennem ezen a kanyargós úton. Így a jobb egyébként, amikor meg van jelölve a térképen, sokkal könnyebben oda lehet találni. A fine place to harvest some ingredients. No harm in picking a few. Look there. I espy another statue. Battle is best avoided here. Take the power of ice and burn against our foes. We've got goblins. Goblinokkal nem foglalkozunk. Azt mondja, a térkép, itt átmegyek a hídon és ott is vagyok, szuper. When tarred, be sure to avoid open flame. You're in fine form, Risen. We can ill afford to be. Our foe is not there. Standing. Ott egy Yeti.
Hú, viszont az összes staminát felemészti, úgyhogy érdekes lesz ez a cucc. Ez ability nem feltétlen jó annyira. Hoppá, elfogyott a stamina. Right. Bear in mind that we have women with unwavering persistence. Such single-mindedness makes our enemy predictable, but not necessarily easier to counter. The chances of victory are slim. The prudent choice is hasty retreat. Even opening, focus your attack. Focus attack will end this foe. Működik. Understood. Attack now, while the ogre's attention is fixed on its favorite prey. Do hurry. Azaz, el lehet lökni nagyon szépen. Arra hagyd meg, azt hittem sikerül, de nem. Ez most bejött. Azaz. Nem esik el. És már elbasz. És már el. Chat. Seems our timing was Oké, igazából nem volt rossz, mehetünk tovább, gyerünk. Várjál már, itt valamiért jelez egy encountert. Volt valami? Ezek szerint, ezt mindjárt megnézem. Ja, ha őt mentettük meg. Ja, még nem. Egy kis elintézi valóm, ami messzi visz a városból, de ahogy én látom, minden esély megvan. Igen, elfogadom. És hova kell őt vinni? Az jó, mert pont oda kell mennünk majd. Na, ez tökéletes. Oda visz a másik küldetésre az íjászosat befejeztem. Ice's sting is yours to wield. Kiváló. Táborozzunk egyet. Azaz, megvannak a buffok, gyorsan pihenünk egyet reggelig. Azt már mehetünk is tovább, át a hídon. Nem?
Ezek banditák? Azok hát. Azt mondja, hát nézzem, itt kéne felmennünk. Aha, itt, ezen a részen. Let me get that. Oh, hello. Az anyádat, te rohadt nyomorult. Ezt kap ki. Kaptad is. Na most, az most teribe lett verve. Vertük össze, hogy bazzeg megőrült. Oké, mehetünk tovább, azt mondja, hogy... Itt is van az íjászos questem. Nézzük meg, hogy mi lesz. Azt mondja, hogy fel kell oda mennem, aha. You've come. Megérkeztem, persze. And pray take care not to fall behind. One can easily lose their way here. Kísérjük. The sacred arbor will be a sight to behold, I am sure. Let us trust in Sir Glindor to see us there. We ought to follow close behind. Megelőzöm a bajt. Incredible. Never have I encountered such a strategy. Now that is a surprise. Ha minden igaz, akkor most az Alexandra ennek a végén fog kapni egy új íjat. Remélem. Was most unwise. You be mindful of your surroundings. Méregzsák. Yon statue makes for a fine landmark. I can foresee no reason not to go see it up close. Ó, ott van egy láda, azt gyorsan kiszedem, ha már itt vagyok. Üdítőital. Gondolom, hogy a HP töltő.
Hoppá, ott is Cerberus. It is a remarkable treasure we've found. A fitting reward for a rigorous search. Hol lesz ki ez a hely? Just yonder looks to be a good spot for harvesting ingredients. Shall we see if there's aught to be found while we're here? Ott is van még egy Cerberus, hello. Oké, hol az íjászt? Nem látom az íjászt. Ja, itt van. We are none of us alike in vocation. One should think we'll be able to counter whatever comes our way. Let us utilize our individual strengths wherever possible. Ó, megjöttünk. Tündék erdei otthona. Fear not. I'll think of something. Alacarilm ilmen elote falomentarin nun fir nandeuin morteren ecialis nun fir ananduin. Tök megcsinálták. Tündi nyelven nyomják. Isilrod vane nun lia casinque erenon. Lia fendel nar salma vi fir ornefa indelrin. Alacarilm fionoaro osto urne. Menő. Oh, but this one comments Elvish. Impressive. I suppose I needn't summarize my conversation with Luamir just now then. Now, come. The place the trial should be held is just up ahead. Hogyha itt van kereskedő, az tuti megnézem. Hát nézzem. Ha itt van valami, ez micsoda? Fegyvertár? Ez érdekel. The trial of archery shall be held here. I bid you wait just a moment while I prepare my end. I've just noticed. Where are all the they ne'er leave their posts? Could it be aught amiss? Nenwen mor Iwanon. Alcarwa firnun eldaya. Hoppá, valami baj van. Igyászok, próbálja felfüggesztésre kerül. Oké. Ógre. Elvitte egy ógre ezért hercegnőt. Alcarwa firnun eldaya. Menelume sur Karilm. Kiriando an Mainboard Hiroth. Megcsinálták már még a páncéljak is jellegzetes elf, vagy ilyen tünde. Tök jó. No. Darren? I cannot stand idly by while my sister is in peril. És ez a húga? My friend, if e'er I've had need to call upon your aid, 'tis now. I beg of you to join me in my segítek, persze, mehetünk. I shall mark the location of the ogre's den upon your map. Make haste. Her life hang. Mutasd! Megyek az ógrét, levadászom. Hol van az ógre? Itt van az ógre. Na, nincs sem messze. Na, gyerünk. Lehet még erre is kapunk majd valami extra lootot. Marha szép ez a hely, ahol most vagyok. Ez a tündés hely, ez marha gyönyörű. Ez erdő, vizesések, tök jó. Na, valahol itt lesz az ógre.
Le kéne mennünk mi. Keresnem kéne egy lefele vezető járatot. Mondjuk itt. You're here, and not a moment too soon. We must find my sister and save her from the ogre's clutches. Jó, megkeressük a húgodat. Mi van? Rácsesztek, vagy mi? Mi történt? Túl erős, túl nagy az ellenség. Nanduin fa echialis, pelinolwende, sinde, soron, aiele, alvekil. Moriven fendelnar itarondovani. Falis tulia fuenenumin, osto taralia ostot. Sikertelen. Ja, az a másik kísérős küldetés volt, nem érdekel majd ez. I never would have expected to find a cave in a Ősök kamrája. Ez a lényeg itt. place like this. It is an exciting discovery, but we ought not to lose our heads. Wolves, Master! Let my magic strike with elemental blast! I shan't let them harm you. The flicker of a shaman, the gleam of an eye, the echo of a footprint. No danger can escape us. I cannot hold your prowess. Hoppá, chopper szar, várjunk csak, ez kellett valamelyik upgrade-hez, ha jól láttam. Azt hiszem ruha upgrade-hez, ezt szedegetni kell. Jaja, ez ruha upgrade-es cucc. Dare I say it? We trounced our foe well and true. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves. That was superb, Arisen! Elég sok felé lehet menni. Take the power of ice and turn it against our foes. Battle is to be avoided, I take it, Arisen. Let us defer to the Arisen's judgment. Indeed, you are correct. Oh, hello.
Térdig érő csizma. Találtam valami új páncélt. Mi ez? Hadd nézzem. Fejlettetlenül erősebb, mint az enyém? Az már vala... Ja, de ez mire való az? Ijászra, mágusra, az komoly. Elég jó. Gyert megnézem, hogy neki jó-e. Hát fejlesztetlenül majdnem olyan erős, mint 3-as fejlesztéssel, úgyhogy ez biztos, hogy jó lesz. My curative magics are at your disposal. Halt, if you please. Oh, well spotted. Éles látás gyűrűje, hát tele vagyunk loottal, kérem. Ez mit ad? Erőt ad viselőnek, szem rezonál a mágiával, fokozza a mágiát. Ja, ez mágusnak való gyűrű. Arbaheart, preserve me. Ott van. 'Tis e'en more nightmarish a sight than I had feared. My father battles the ogre while my sister is clutched in his fist. But there is still hope, if I act quickly. Listen well, friend. I shall strike the beast's arm while my father holds its attention. The moment the ogre relinquishes my sister, I ask that you lead her to safety. I have never attempted to strike a target so distant before. E'en the trial of archery does not demand such a feat. Hát de meg tudjuk ölni, ne viccelj. For the sake of my sister, my arrows must fly true. Pray, keep Darren out of harm's way. We must make our escape, and quickly. We must carry Miss Darren to safety. This boat will swim in as a moth to a flame. Such single-mindedness makes our enemy predictable. Mit pacakoljunk fel? Öljetek már! Öljet! Gyerünk! Never mind. We need only Lószer, ez hamar megfal. I grant your weapon and magic. Ott van, már kapta is. Feküdjél már! Most, gyerünk! Lökjük! Nem sikerült ellöknöm? Jött a stamina. De már térd el! Ott nem sikerült fellökni. Ez most fog elszállni. Na végre! Easy. Disappointment, to be sure. Na, azt majd én kinyitom, haver. 5000 gold, meg ott oda nézzetek. A mágusoknak való ez a küldetés, ahogy látom, már elég sok máguscot kaptam. Ja, ez mágusnak való, egyértelműen. Menő. Megnöveli viselőnek energiáit, hogy biztosítsa lankadatlan mágikus erejét. És ráadásul passzívba ez a ruha, ez ad is még a mágiára erőt. Úgyhogy az ilyen droppos ruhák jobbak, mint a vásároltak, pontosan ez miatt. Come. Let us quit this. Oké, mehetünk.
De várjál, most megmentettük a csajt, vagy nem? Ez is nem teljesen egyértelmű, hogy mi történik. Ja, de már értem. Ja, hogy nekem kell így kivinni a csajt, világos. A fine place to harvest some ingredients. No harm in picking a few. Hold a moment. What's this? Hova megy ez? A way out. Let us make haste. Oh, my heart. There can be no gladder tidings in all the world. None of this would have been possible if you had not gifted me this bow. You are my sister's savior. I am for heir in your... Eteler, le affermor el dalia era lotte. Átment a vizsgán a gyerek. Karilm ilmen arkael. Silfa nambawe nun kalael alame. Angadursin. Kemenindor kanyan irils aldekar. Fionar elwe arfarne nenwen sur orne. Eteler, le affermor el dalia era lotte. Ondovana alvekil, eteler lungtena peli telume. Ane martir, tindume ingarina fa alme. Nenwen mor aiwanon. Artahir kurir, mor fa erando. Amanda kiriando an mindor hiroth. Artahir kurir, mor fa erando. Amanda kill. Vanalin hyror sorom. Sorne an famelton. Nundis am Kasinke telpe nun finaler. Lera nefir heranon, anne artaher firnis. Finlenar. Lungdena we fear nosto. My gratitude to you knows no bounds, friend. 'Twas your kindness that altered not only are you my sister's savior, but mine by the by. If you are as passionate about mastery of the bow as I am, perhaps you might speak with my father. Oké, beszéljünk csak az öreggel. Kalael alame, Karilm ilmen arkael. Aidalia anandor, nun lintan. Heror anne ojafer alan hjarmenran, lis fa arnefane. Elorato ala, nun mor artaher. Firnis an erumar laikasar an ils findum nefanamo lis kiriandio mor erlot. Nagyon menő a tünde nyelv. Kurva jó. Iavstir lalastar. Nun falasmir malananon. Aha. Adott valami íjat. Adott valami íjat, mindjárt megnézem, hogy konkrétan milyen íjat kaptunk. Azt a kú! Repelleri, egy íj, amely egy griff bőrébe van csomagolva, Isten lény bőrébe burkolták, a fullánkja legjelesebben kimérikus ellens. Nem mondod. Egy tünde íjat kaptam, ezt átadom az Alexandrának, azt megnézzük, hogy tudja. Fejlesztetlenül erősebb, mint a fejlesztett íjam. Az komoly. És a knockdown powerje is nagyon nagy. Na hát ez köszi. Hadd nézzem, hogy néz ki. Hol van a... Ott van a... Oda néz. Itt van a hátán. Gyertek csak ide.
A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Wow! De jól néz ki! Azt a rohadt, hát ez nagyon jó az a játék. Oké, mehetünk a következő küldire, ez kész lett. Tetszett, nagyon jó volt. És kaptunk egy portkristályt, bárhol elhelyezhető jelző, ahová az ember vissza szeretne térni. Periston használta, visszavisz benneteket egy pillanat alatt oda. Ja, nem mondod, ez olyan, hogyha... Na! Ez nagyon jó, csak ugye nagyon sok ilyen félistont kellene találni, mert ez a baj, 4-szer tudom használni, de hogyha mondjuk van egy olyan küldi, nagyon messzire kell menni érte, akkor csak lerakom a küldetés kiindulási pontjára ezt a kristályt, elmegyek, megcsinálom a küldetést, azt visszafele meg már teleporta, oda mehetek a quest leadóhoz. Például. Nem is olyan jó, rossz ez. Nem is olyan rossz ez. Oké, közben növelem a kapacitásomat. Igen, a ruha elég sokat nyom, majd ezt le kell raknom. Egyelőre jók vagyunk. Na, kiválasztom a következő küldetést, azt mehetünk. Méghozzá ezt a jádés cuccot fogom csinálni. Ez fontos. És akkor a térkép szerint ugye megyek erről az oldalról. Ide át kell mennem, ez jó hosszú kaland lesz. It seems Ibrahim's scrap store offers confidential appraisals of jewels and the like. Follow me. I will guide you to the location. Indeed, you are correct. Aztán városú beérek, ott fejlesztek azon az íjon, hogyha tudok. Bár gyanítom, ezen nem lesz könnyű fejleszteni. Mondjuk öltem már. Ki mérát öltünk már? Azt hiszem öltem egyszer. Biztos, hogy oda akarunk menni? Biztos. Let my magics grant you an elemental boon. Gyertek csak. It shall be done. I am here to aid you, Arisen. Look here. This path seems rather promising. What? Valami jó nagy üvöltés volt valahonnan. Azt hittem, ez fájni fog. Follow me. We've got goblins! I've got it pinned! We'll have a hard time spitting its fell fluid in us now! How about thee? Place your feet. A sharp incline is as like to throw us off balance as 'tis our enemies. Ice's sting is yours to wield.
Hoppáska! A csaj kimaxolta az íjászatot. Jól néz ki. Let us not get ahead of us. The battle continues. Outstanding. Watch your step, Master. Proceed with caution, keeping an eye on either side. True enough. Ez a pocsizás, ez tök érdekes. Azt mondja, hogy ilyen messze vagyunk. Átjöttem erre. Ezt egyenesen kell követni ezt az utat. Elég gyorsan odaérek. Szerencsére. Come, I'll lead the way. Ez mondjuk csúnya volt. I grant your weapon a magical boon. Nice armor you've got. Scared? You should be. Hoppá! Én is majdnem kimaxoltam a fegyvert. We mustn't allow ourselves to become complacent. Take each trial as it comes. Egyre komolyabb ellenfelek jönnek, hogy látom. Goblin, ezek inkább már orkok, nem? Ebből belelútolok, mert ez már upgrade lesz. Valószínűleg. Just yonder looks to be a good spot for harvesting ingredients. Shall we see if there's aught Valószínű szarv. Oké, ugye a gond az, hogy túlterhelt vagyok megint.
Oké. Hátból egy csap rendesen. Támadás! Azaz, gyorsan! Be kell lökni! Lökjük fel! Bassza meg! Pont elment! Hülye dög! Fel kéne lökni, fel kéne lökni! Ezt nem fogjuk felrökni! Hol van? De ne az lesz a... Mondjuk az új e-mailt lehet, hogy jó nagy agrót csinál. Izex mozog szöreg. Állj már meg. Ebből kapott. Na végre. Na, nem tudok ráugrani. Oké, hol tartunk? Itt átmegyek a hídon, és itt is vagyok a faluban mindjárt. Hát vagy átmegyek itt a szoroson. Mindegy, merre megyek. Aha, itt nem megy. Baszki, de jó, hogy észrevettem, hogy le van szakadva a híd. A rohadt életbe. Beesik a vízbe, az hello.
My own master must hear of this tactic. It's not what I expected. Would that such tranquility could last. Indeed, you are correct. I'll save you! Why do you remain level-headed? Ó, baszki. Egy AP-juk van ezeknek. Ja, 400 XP. To catch cold. Wager there's ought to be found here. We ought to take a closer look. Na, ez kemény, ez is. Ezek a zombik elég erősek. Nem csoda egyébként, hogy ilyen gyorsan lehet itt fejlődni. I grant your weapon a magical boon. Ó, 2000 pénz. Itt elég gyorsan jön a pénz már. RC. Isn't worthless, but that's as much as I can say for it. Rarely have I felt so empty.
We are to retreat then? Where you do not fall prey to the enemy's attack as we pass. True enough. Oké, most, hogy elértem, minden is tudok most már majd gyors utazni ezekkel a izékkel. Szekérrel, meg mindennel is. Király. Na, megjöttünk. Gyorsan meg is nézem, hogy tudom fejleszteni ezt az íjat. Plusz, gyorsan lepakolok. Reckon your rogue trade towns can make you right sick of crowds. Azt mondja, tárolás, így van, és akkor miket kéne lerakni? Lerakok pár ilyen gyümölcsöt is, aminek nagy a súlya lehet. Egészség visszatöltés, ezek úgyse kellenek, mert healerem is van, meg van egy csomó potionom. Jézusom, ez is 1 kiló mindegyik teljesztek. Jó adag egészséget visszatölt, hát ezt mondjuk meghagyom. Ez is egészséget tölt, ez 4 kiló. Állóképességet azt hagyok, azért az kell. Sőt, várjunk, lehet, hogy át kéne alakítani ilyen kapszulává őket inkább. Mert végülis az a izéje trükkje ennek az egésznek. Oké, azt mondja, hogy mi van még itt. Virágcsokor. Felajánlják ajándékként. Elmélyíti a köteléket, jó, azt hagyjuk. Nyilak azok nem foglalnak súlyt szerencsére annyit. Ezeke. Alapanyag az sokat visz. A ruha. Oké, így jók vagyunk szerintem. Na most mindjárt egy csomó helyen van, szuper. Szia, Klau, Mizu! Yeah, at least you'll find a bit of peace and quiet. 1000 aranyért pihenjünk egyet, legyen? A good sleep will ensure we are prepared for the morrow. Now we've the vim to tackle the day ahead. Come. We've much to be getting on with. A new day, a new perspective. Oké, és akkor majd csinálunk olyat. Van itt kereskedő valahol, mindjárt megkeresem. Ez az An ox cart ought to make our journey easier. Well, hello there, sir. Oh, there's always demand for weapons. Először is eladjuk azt, ami már nem fog kelleni. Például ezt itt 4900-ért elég kevés, nem baj. Ja, és akkor itt van 1500-ért, ezt eladom. 1500-ért ezt a tüzesset is eladjuk, lesz úgyis jobb tőle. Oké, fasza. Meg ezt a tört is eladom. Na nézzük, miket tudok venni. Erre is minden jó, köszike. Lifetaker. Jaj, oda néz. Szárnyas sisak. What? És csak ez tanknak való. Ó, bassza meg. Ez való nekem. Hát, nem éri meg a pénzét, mert a mostani is kb. Hasonló. Aj, miért a tank kap csak ilyen jó sapkát, tökömet? Meg csak ilyen ramatyot. Nem ér, ez csalás. Püspöki korona. Hoppá, ez milyen?
Ez viszont valami új páncél. Fejlesztetlenül elég nagyot véd. Azt mondja, hogy ritka filmből kovácsolt páncél, végső kombinációt tartóság és a rugalmasságot. Hoppá, hoppá, hoppá. Na, ja, és ad izét is, hogy látom, slash meg strike resilience-ot, az nem rossz szám. 20 000 ér. Demónium páncél. Hű, basszus, mennyi cucc van itt? Ó, az se néz ki rosszul. Beszarok. Ja, ez meg elemi ellenállással rendelkezik, 10% meg 20% a tűz ellen. Bődület, milyen cuccok vannak itt. Eszem megáll, ilyen durva. Nagyon durva cuccok vannak itt. Rettenthetetlen agancsok. Igazából egyelőre nem költök nagyon ilyenekre szerintem, mert tökre nincs értelme. Az de jól néz ki, oda néz. Útkereső köpeny. Valami jó erős gyűrű kéne inkább. Viselőnek súlyát cipelni képes, az se rossz. Enyhén. Kevés. Na, nézzük inkább az enchantot. Hát a fegyver, vörös farkas agyar kell ehhez, az nincs meg. A csajt akartam. Na ez. Upgrade-eljünk, azt megyek tovább, mert fegyezett érc kell ehhez is, jó, gondolom azt majd itt kapunk. Térdigérő csizma. Áj. Always a pleasure. Azt mondja, hogy a csaj kell nekem. Nem vettem át vele a nadrágot. Bazzeg, rossz gatyát adtam el, vagy nem? Ja, nem. Egy fejlesztéssel ezen ennyi van. Well, there's always demand for weapons. És nem is tudom tovább. Hát akkor nem éri meg egyelőre. Egyelőre kimarad ez. Viszont ezt tudom neki tovább, ezt a lamelláztott cuccot fejleszteni. Ezt fejlesszük. Ez easy. De úgy vegyek vele, hogy most nem veszek egy darabig semmit, hanem inkább megvárom, még esik. Na, quest. Itt kell valahol a questet megkeressem. Ez... We're here, and none the worse for wear. Aha, ez lesz ez a kereskedő. Welcome, sir. Contrary to the name, this little shop of mine deals in ez a bolt, ahova küldtek. If you think me a liar, then buy something and see the truth for yourself. Azt mondja, hogy különleges leletek megtekintése. Hamisításkeresés. I see you desire one of my masterpieces. Very well.
Ó, lehet nála teleport költeni 8000 per darabér, aha. Easter Mask. A Jaded gömb, itt van egy 7500-ért. Úgy látszik, hogy nagyon vágott ségszer. Megér egy nemesi váltságdíjat. Szia Gábor! Aha, gépi. Ja, de egész jó. Whatever 'tis you need, I can get it done. Hope to see you again. Törölni volt, azt mondja, Jócska, boltban hamisítványokat készíthetsz. Egyszerűen csak hozzatok a tárgyat, amiről a másolatot szeretnél készíteni. Fizessetek ki a díjat, és várjatok néhány napot, amíg a kereskedő elkészíti a rendeteket hamisítvány. Megegyezik az eredeti cikkel, de nem feltétlenül osztozik a funkciójában. Oké. Ez lemásolja a cuccokat. The jadeite orb is safely in hand. Jó, megvan a gömb, itt van nálam, és most? Küldetés, azt mondja, hogy videó egy jaded gömböt annak, aki kérte. Hát de azért melyiknek vigyük el? Aztán nem tudom kinek vigyem el. Ó, mindegy. So, how goes it? Did you manage to retrieve the jadeite orb? Very well. Pray... Ja, várjál, akkor azért ajánlotta fel, mert megvettem, és akkor ebből lehet hamisítványt csinálni elvileg. És akkor mivel két személynek kell leadni, így most már értem. Hamisítás kérése. És akkor most, amit megvettem, ugye? Ezt elvileg 2000-ért meg le is tudom hamisítani. I shall have your order crafted in good time. A little patience is all I ask. Many thanks to you. Hagyjad már, és akkor kettő fele tudom leadni ezt a szart. Oké. Mondjuk elég nagy patkányság. Nagyon jó. Most itt a kérdés az, hogy mennyi idő alatt készül el ez a móka. Jó, hát addig az egyiknek le tudom adni a küldetést. Csak mentek előtte, nehogy az legyen, hogy rosszul sül el. There you are! Pray, tell me, have you found the jadeite orb? Fine. Szerintem meg kell várni a hamisítást. Let me alone, will ye? De koromba valaki. Elég gyorsan jön a pénz, és gondolkozok azért rajta, hogy lehet, hogy kéne venni valami páncélt, mert végülis csak a hősömre kell, meg a üzére, a másodikra. PC-n játszok, aha. Hát, veszek páncélt, bassza kutya. Ezt a nagyot, ezt lehet, hogy behúzom. Elég sokat erősít, hogy látom. Elemürezgés, gyengülés, fire.
Vagy inkább gatyát vegyek? Ó, az a baj, ez a gatya, ez gusztustalanul néz ki. $16,000 ez a gatya-e? Megveszem ezt. Raptor karmok. Egész jól néz ki amúgy. Összerel. Akkor lehet, hogy megveszem azért is hozzá. Ezt. Oké, és akkor eladom a régieket, mert nyilván ezek nem fognak kelleni. Egyszer élünk, nem? De akkor nagyon. Hát figyelj, meg tudom is fejleszteni kétszer, úgyhogy jóval erősebb vagyok így védelembe. Na, gyerünk. Have you come from Vernworth? How are things? The ancient battleground to the north is overrun with hordes of fell beasts, and so little are survivors anticipated that you'll find not in times past 'twas safe enough a night when the monsters sleep. But since a few days past, skeletons and phantoms have made this their nightly battleground. 'Tis nigh impassable now. Volt már, igen, de elég sok időt kapsz rá. It could be that aught's befallen the cenotaph. I'd heard the spirits had calmed somewhat since 'twas erected. Say, if I cannot dissuade you from traversing the ancient battleground, would you consider passing by the cenotaph and making sure aught's aright with it? Ez valami küldetés volt, nem értem. Várjál, valami ősi izét mondott, az hol van az? Azt hittem, ez valami quest lesz, haver. Could it be aught's befallen the Senate? If I cannot dissuade you from pressing onward. Biztos benne, hogy ad valami questet. Ja, vele akartam még itt beszélni. Interested in my work? Greeting. We see a great many customers given our location, so you're... Itt lehet az időt így kicsit eltolni. Many thanks. Greeting. We see a great many customers. Pleasure doing business with you. Greeting. We see a great many customers. Pleasure doing business. Ugye ezt most azért csinálom, hogy elkészüljön a hamisítvány, és akkor 2 kereskedőnek adom le egyszerre. Na nézzük a kereskedőt, hogy sikerült-e neki a hamisítványt megcsinálnia. Elég zora alul nézek ki, jó van. Tényleg a izé, 27, meg könnyebb is talán ez a páncél, mint a másik volt. Welcome, sir. Contrary to the name, if you think me a liar, then buy something and see the truth for yourself. The item you requested is complete. Ez az. Here you are, sir. Use it well. Many thanks to you. Elkészítette a hamisítványt. Na várjál, és akkor most tárgyak. Na, kinek melyiket adjuk oda? Forgery. I wonder whether we'll find a purpose for it. 'Tis nigh indistinguishable from the genuine article. That fact alone means it has... So, how goes it? Did you manage to retrieve the jadeite orb? Ah, splendid. You've my thanks.
Ennek adtam a hamisítványt. Before we discuss your reward, however, there is one final matter to which we must attend. You see, in my line of work, trust is paramount, and so we shall go to verify the orb's authenticity. Come, I trust old Ibrahim's eye most of all. Let us pay a visit to his... Follow my lead. A kurva életbe, várjál. Ez leellenőrizteti. Hát attól függ, hogy mennyi hiányzik a teljes HP-ból, már hogyha túl sokat sérülsz, akkor lecsökken a teljes HP-ból is, és mindig annyit gyógyít vissza. Vissza tudja gyógyítani az egészet. De csak akkor, ugye, hogy attól függ, hogy a fehér csíkod az meddig van. Now I have a bit of business to attend to while he performs his appraisal. I ask that you await my return here. What is it? The appraisal's not yet done, and I must needs concentrate. What's this for, then? What's this for, then? Adjak aranyat, de miért kell nekem ennyi aranyat adni, ezt nem értem. That shan't get you anywhere, I'm afraid. Sir Everard's paid me quite a sum to handle this appraisal, I don't mind telling you. Me? He ought to be finished by now. Come, let us go see. What is the meaning of this, Arisen? Have you the eyes of a drunken ogre, or did you think to deceive me? No matter. I see no reason to lend an ear to your excuses. You there, escort our guest to the... Anyádat! De, bazeg, nem működik ez a része a questnek? Hát most fizettem egy még nem tudom hány ezret pluszba, hát ne vicceljünk már. Hát az eszem megáll. Oké. Minden rendben van. Akkor ennek adom az eredetit. Úgy látszik. So, how goes it? Did you manage to retrieve the jadeite orb? Ah, splendid. You've my thanks. Before we discuss your reward, you see, in my line of work, come. I trust old Ibrahim. Follow my lead. A rohadék. Nem gondoltam volna, hogy pont az első, akinek odaadom, az ellenőrizteti, akkor a másik lehet, hogy nem. Pofám leszakad. Megvettem ezt a vacakot 7500-ért, mert még hamisítottam 2000-ért. Az már 10 rongy, érted? És nem működik. Hát nem áll. Remélem, hogy valami nagyon értékes. Remélem, hogy valami nagyon nagy értéket fogja adni. Now I have a bit of business to attend to. What am I supposed to do? Wonder if there's any easy work to be had. Let me think on this a moment. I'm dead tired. He ought to be finished by now. Come. You have done your title proud, Arisen. This jadeite orb is in... My partners shall be most relieved to hear of its return. You have certainly earned your reward. I trust you will find it satisfactory. And I do hope you will permit me to call upon you again. 12 000 arany. It is good to be reunited. Most egy gyűrűje, megérte. Viszont még azért le tudom még egyszer adni elvileg. Mindjárt megnézem, pillanat. Azt mondja felszerelés. A ravasság gyűrűje mit ad? Erről a gyűrű növeli a sebzést, amikor hátulról támadó ellenfeleknél. Ja, azt köszönjük szépen.
Azt mondja, jobb kéz, right. Tessék, megnövelem az erőmet, ne viccelj már. Ez abszolút. Várjál, 1700. Elég jó lesz ez, ahogy látom. Jaj. Maximális életerő az úgy se kell. Ez nagyon fasza. Jó biznisz volt, köszi, ezt le is mentem. És akkor a másiknak odaadom a hamisat, kíváncsi vagyok, az mit kezd vele. Remélem azt mondja, hogy tök fasza, az is ad valamit. There you are! Pray, tell me, have you found the jadeite orb? Tessék, vigyed. Oh, thank you, thank you! Now my freedom is assured. Pray, take this. I know it isn't much, but I've naught else to offer. És ő nem ellenőrizteti le, szegény. Right, I'd best get going. Sir, though we may ne'er meet again, know that I shall remember this kindness as long as I live. Kezdni fog érdekezni. Hello. 3000 arany. We have done Sir a fool of an unkindness. May he find the strength to weather his troubles. A cheerless outcome for all involved. Elit camping készlet. Rohadt fuss, nem tárolok. Elit camping készlet. És csak 4 kiló, hagyjad már. Menő, oké. Ez tetszett. Ez marha jó volt. Küldetések, következő küldetés, mi az? Látogassátok a szobrászhoz. Jó, valami szobrászt kell meglátogatni, a térkép szerint ő hol van? Itt van lent, hát megyünk akkor tovább. Micsoda, 1794 lett, most 1884 helyett. Azt mire írod, Gábor, az mi lett? It is not what I expected. This journey will be a long one. What say we employ an ox cart and save our feet the... Azt nem tudom. Másik küldetést kéne, nem? Keres egy olyan helyet, ha ezt valahogy meg kell csinálni. A most agreeable suggestion. Of course, the Arisen shall have the final say in the matter. Ah, I'll take that. We might find a use for it. Azt nem tudom. Van ez a quest, ezt hogyan kéne megcsinálni? Arra tud-e valaki valami tippet adni? Keres egy olyan helyet, ahol rengeteg kötet van. Úgy tűnik, a magisztrátus csak akkor hajlandó eladni a celláját, ha találsz neki egy olyan menedéket, ahol ki tudja oltani a tudásszomját. Hol találok olyan helyet, ahol sok kötet van? Valami könyvtár kéne elvileg. Az a baj, a follower nem mond rá semmit, pedig kéne. Várjunk. Most mutatja. This is generally used as a material. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. Na de mutasd akkor. Kocsival vissza kéne menni, vagy mi?
Nem, azért mondom. Néha picit megragadnak így az NPC-k. De nincsen vele baj. Oh, what does this... So, you seek to enter Batal, I presume? I'll have to check your permit. Engedély. Nincs engedélyem, mitől lenne? Leave this place at once. You have no right to be here. Milyen kedvesen hozzám szólt, most semmilyen undok. Nem tudunk oda menni, jó, hát akkor itt még várunk egy picit. Azt a rohadt életbe, hát azt hittem leharapja a fejemet. Jó, ide kell visszamennünk a Lenatrához, hát ha azzal tovább megy a főközt. will be very glad to know that Sir Ulrika is safe. We ought to bring him these tidings post haste. If you would be so kind as to follow me, I shall take you to the one you seek. A guide is most welcome. Now we shan't... Sir Murdin's he won't take a liking to you lest you show proper deference to him and to magic. Oké. Nem lehet valami küldit szerezni? A good day to you. All's well, I trust. Jó, megyünk tovább. I'm not taking any pest. Nem-e? Várjál, majd akkor megvárjuk. Úgy. An ox cart ought to make our journey easier. It would allow us to save our strength. Assuming we're not attacked, that is. This ox cart's bound for Vernworth. Mel felé tart. I'll not take you anywhere till I've had my due. 200 aranyér, sima ügy, hát 200 az nem pénz, már ülök is fel, azt már itt se voltunk. Nem gyaloglok én annyit, nem vagyok hülye. Mehetünk. Húzzad neki öreg, csapjad a lónak. Oké, úgy néz ki, hogy összejött. Meghozott minket. Így azért picit gyorsabban lehet közlekedni. Arra vagyok kíváncsi, hogy most ez a gyűrű, amit kaptunk, hogy hátulról ütöm vele a dögöket, elvileg ugye jóval nagyobb, hát nem is az, hogy jóval nagyobb, hogy mennyivel nagyobb damage-et fog biztosítani. Meg kell nézzem. Na, amúgy jó helyen vagyok. Welcome to the... We serve all manner of fine ales here. Shall I pour... Always a pleasure. Welcome to... We serve all manner of fine ales here. Meg kell várnom a parancsnokot. Always a pleasure. Megjött a parancsnok, ez az. Greetings, Your Majesty. Have you a moment to... Belség. Tód ide az arcodat. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen Your Majesty's claim as a true arisen. Én vagyok az igazi trónörökös. Na, mesélj az Alarról szóló pletykákról. From Regent Ken Sven, Your Majesty. He espied the delivery of a suspicious package to a man named Allard, a minister who happens to be one of the Queen Regent's staunchest and most powerful allies in the palace. From the pains he took to remain on scene, it is plain that Allard wished this delivery kept away from prying eyes.
That alone is reason to suspect a connection to Deeza's schemes. We must get to the bottom of it. The Regent Kin intends to call Allard to his chambers come nightfall. He bids you to use this opportunity to search the Minister's chambers and see if there's aught to be learned. What say you, Your Majesty? Jó, át kell kutatnunk a miniszternek az irodáját, I shall ensure elfogadom. that the door to the Minister's chambers is open between midnight and dawn. Pray, use that time to infiltrate and uncover aught worthy of suspicion. Oké, We have been akkor entrusted with a task. ezt aktiválom Let us is. approach it with all due care. Nézzük csak, hogy ez konkrétan hova is szól. Szerintem be a várba. Shall we make for Vernworth Palace? Várjál? Ha be a várba. Oké, fel kell vennem megint a páncélomat. Shall we make for Vernworth Palace? Let us make for the palace, that you might investigate Minister Allard's chambers. Persze, ilyen hangosan beszéljük már meg. From entering the castle grounds. But we may... Good evening, sir. I trust you fared all right. Gyorsan kiszedem a páncélt, amivel ugye átszázom magamot bent. The roads, despite the Kiváló. hour. You know where to find the solution eludes. Kicsit túl vagyok terhelve, de nem érdekel most. Ez áruhás megbízás. I overheard some of the soldiers standing guard outside the palace, discussing a curious rumor. Regarding the Queen Regent and an important personage, you mean? Indeed. Some suppose there is more to her relationship with this Batali dignitary than is publicly known. We have reached our destination. We shall remain here. You are the Arisen, yes? The captain gave me your... Follow me! Kövesselek, követlek én. Szerintem lehet kapok még egy armor settet tipre. That's enough intellectual labor for one day. I've been used. Ez a hivatalos páncél szettje. Move along. Should one of the other guards spy you, I will be forced to play my part. Végig open world lett. Azt hallottam én is, aha. Kiderül, igen. I wish the minister would be more careful. He takes the sentinel posted outside his chambers with him everywhere. Oké, fel kell mennünk a felső szintre. Times when no one's standing watch there at all. Hát azért Gábor, azért telik be, igazából nincs még betelve, hanem csak nehezebb vagyok. Ugye minél nehezebb vagy, annál nehezebben mozogsz, mert hogy lassabban, meg hamarabb elfogy a stamina, ennyi. De annyi, hogy ugye eleve mivel nehéz páncélos lovag vagyok, kétkezes fegyverrel, az talán a legnehezebb. De nálam van a kemping felszerelés is, ami eleve 4 kg, azt majd átadom egy followernek. Do you recall that package from Batawa delivered to Minister's chambers last week? Well, just between you and me, I blundered and nearly tipped the contents out onto the floor.
Történelmi beszámoló második fejezet. Vermundban a sárkány legyőzésére szükséges hatalommal rendelkező, akit úgy ismernek, mint az Arisen, Sovereign néven trónol, míg a Verniben, Batában a bárányláng védelmét a szendergő láng abszolútnak tartják, és úgy vélik, hogy megakadályozza a szerencsétlenségek bekövetkeztét. Érdekes módon a két nép a gyalogok tekintetében is vitában áll egymással, hasadékon átkelőkkel kapcsolatban. Vermundban úgy tartják, hogy ők a Sovereign hűséges kísérőjének tartják őket, míg Batában a szerencsétlenség hírnökének tekintik. Ja, értem, két eltérő kultúra. Érthető. What business could be so pressing that I must be summoned at this late hour? I would not presume to know, my lord. However, it must be a highly sensitive matter for the regent kin to request a private audience. Oh, perhaps the boy has finally grown wise to the benefits my favor can bring. Ah. He might just be his mother's puppet. My lord. Oh, unwring your hands, you fool! As if anyone in this palace would dare say a word against me. Now, if Wilhelmina calls, tell her to await me in my chambers. I will... Wilhelmina. Oké, faszás, és mehetünk is be. Na, kutassuk át az irodát. Nem, itt van a feljegyzés. Hol van a feljegyzés? Itt kéne lennie bennem. Kutassatok át Alart szobáit. Használtak ki a miniszter távollétet, hogy átkutassátok a házát, a szobály. Oké, akkor még nézelődök. Alart termei. Hát ez rohadtul nem az. De itt kéne lennie az izének, nem? Ja, várjunk, csak itt van egy ilyen, hát ha. Bazzeg, na most. Nem ezt a tekercset kéne nekem elvinni amúgy? Bebugolt a quest. Hát nem ad interakció. What? Oh, rejtett fal, baszki. Nem hiszed, hogy van ilyen? De menő. But surely none more important than this. I speak of the ascension of the sovereign. Indeed. But that, Your Grace, would be better
A szobrán felemelkedése. Jaj! Jó, meglépek gyorsan levéllel, aztán itt se voltam, csak hol menjek ki, ugye ez itt a kérdés, mert most kiugrottam faszán az ablakon. Erre kéne lemenni, hát én megpróbálom, de nem biztos, hogy ez jó ötlet annyira. De, tökéletes. Én mekkorát mentem. Well, well. Wilhelmina? Yours isn't a face I'm accustomed to seeing around the palace. How did you get in here? Huh? Az én arcom nem is láthatod, mivel sisakban voltam anyám. Csak szólok. Új szerelem. Tut, tut. Now, this just won't do. How's a lady supposed to work with all these interruptions? Az igen. Oh, it is you, Lady Wilhelmina. Mm-hmm. Do excuse us. We thought to enjoy a little fresh air. Though we had hoped for slightly more privacy, if you catch my meaning. Apologies, milady. But might I ask the name of your companion? Are you sure it would be wise? Such knowledge has been known to cost a man his head. Understood, milady. If anyone asks, I shall say I saw naught. Látjátok, én vagyok az Arisen, a Wilhelmina már helyezkedik. You should count yourself lucky that he was so easily flustered. Arisnya kötőbe. Köszi. I don't appreciate having my motives questioned. I did as I saw fit. Need I say more? Still, you are welcome to come calling, should the fancy take you, and should you have the gold for it. Aranyam. Jaj, nem áll. Piros ruha, lehet kurtizál. Ja, közben Gábor, ezért azt nem köszöntem meg a követést, köszi a követést egyébként, azt hiszem már nem volt talán alert, pontosabban én nem hallottam. Úgyhogy köszi szépen. Egyébként a Rezi 4-et azt majd újra játszom, ha meg lesz a magyarítás, mert nagyon érdekel, mert a szinkron, mert nagyon érdekel ez a szinkron. Úgyhogy valószínűleg azt újra fogom húzni. Közben olvasgatom, miről beszélgettek. Nagyon bele voltam itt merülve a sztoriba. Ez a vár belső udvar is nagyon jól néz ki amúgy. Mayhap this ladder is here for a reason. Ah, excellent find. Előttem egy pár szintet megnézem, hogy azóta kaptunk-e valami új képességet. Greetings. Here we conduct all manner of procedures pertaining to vocation. Hát ez nem ez volt eddig is. Ó!
Ennek megvan a második szintje. Hoppácska, ez, na ez! Knobreaker, felfelsz formál, amely a következőkkel okoz nagyobb kárt, között teljesen fel van töltve. Tartsam a kiadott gombot töltéshez. Jó, azt megtanulom, mert ezt használom, ez nem rossz dolog. Más nincs, viszont augmentet kaptam. Növeli a leütési erődet. Az nagyon jó, a leütési erő az abszolút nagyon jó. Oké, a Sandrának milyen van, nézzük. Sandra kapott. Lehetővé teszi sziklákon való felmászását és az ellenfelek megmászását és más felületeken gyorsabb. Oké. Azt is betoljuk a helyére, nézzük csak milyen van, még kapott valami újat ide. Új képesség már nincs, ahogy látom neki. Oké, ennyi. Passza. Egyelőre a ruhát azt nem rakom le, mert lehet, hogy még kapunk ilyen hülye kémkedős küldit. Csütörtökön, mert most jön ki a... De az új szezon az még csak ezt álljon, nem Gép? Következő hónapban, jól tudom, úgyhogy szerintem ráérsz vele. De te tudod. We serve all manner of fine ales here. Shall I pour you a cup to start you off? Ja, várjál. Ja, itt van a kapitánya, bocsánat. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your Majesty's claim as a true Arisen. I know this sigil well. 'Tis the crest of the neighboring country of Batal. Batal szomszédos ország. Vermin has no official dealings at present. Let me see. It reads, true to our word, we offer you the power of the god. Pray make haste in securing Melv, that all might be made ready ere our plans are set in motion. A meager clue, to be certain. Though, 'tis clear that the Queen Regent conspires with Batal. This does not bode well at all. Though the political situation is stable at present, much blood has been spilled between vermin. I fear such a partnership would only portend the drawing of more. At any rate, 'twould seem our search has led us to only more questions. Chief among them, what is meant by securing Melv and this? I will investigate these matters as best I can. In the interim, Your Majesty, should you have time to spare, only once we have gleaned a fragment of the Queen Regent's plot, can we begin to thwart it? And ere it slips my mind, pray, take this. Kaptunk egy gyűrűt, meg 5000 goldot. Király. Nem tudok fegyvert venni, mert kaptam hozzá küldetést, azt kell megcsinálni a fővárosba. Az egyáltalán nem játszottam, és így nem tudok segíteni, pedig segítenék szívesen benne. Amúgy simán megmondanám, hogy mit csinál, csak így én se tudom. Hülyeséget meg nem akarok mondani. Enyhén növeli a maximális viselőjének súlyát cipelni ki. Ó, na ez lehet, hogy ezt berakom. Ütésből származó sebzést, azt úgyis csökkenti már a páncél, úgyhogy leftre felrakom, azt majd meglátjuk. Mekkora teherbírásom lesz így, de most így egész jó, ahogy látom. Na, küldetés. Jaj, mit csinálsz, hülye? És vissza kell menni majd a Lenárthoz is. Viszont van még itt küldetés. Kifogyott a lámpaolajam, haló. Micsoda? Megtévesztés ünnepe. Azt mondja, koronázás tökéletes alkalom arra, hogy leleplezik Disza és
és mindenkor elűzzük a hamis szofránt, előkészületeket megtetted, elindultál, hogy részt vegyél a nagy eseményen, öltöz fel formálisan és beszélj Brand kapitánnyal. Ja, nekem ez az első Dragon's Dogmám egyébként, de nagyon tetszik. Na, sok mindent még nem értek néha, de amúgy így magyarítás is sokat segít. A place with books likely to entice Magistrate Waldo, you say? Naught springs to mind, I'm afraid. Kendrick of the Gracious Hand is versed in many things. Perchance he knows of such a place? Oké, a kegyes kész Kendrickje sok mindenben jártas. Jó, megcsináljuk először ezt, mert ez már egy zajló küldetés volt, csak nem tudtam. Oké, így most kezdem megérteni, hogy működnek a questek is már, mert ezt sem nagyon értettem, hogy kapok jelzést, de így. Meg kell jegyezni, kivel beszéltél, és azokkal folyamatosan beszélgetni kell. Oké, azt mondja, a Kendrick a kegyes kézből. Mindjárt megkeresem ezt a Kendricket, hogy ő hol tartózkodik helyileg. Ott kint oldalta. Ő elvileg tud nekem segíteni. Menő. Ott valami villog. Over here, if you please. Right, door's locked. That should do it. Várjatok, valahogy be kéne oda jutnom bentre. Létezik, hogy be tudok mászni az ablakon amúgy? Nem. I'll go and open the chest. Oké, most talán jó helyen vagyok. Beugrottam a belső udvarba. What should I do? Arms for the poor. Pray grant those less fortunate some salvation. Andrea? I'm going to go exploring. Well met, Sir Arisen. Might I trouble you for alms for the poor? Halamizsnát. Pénzt vagy ételt adjunk. Szegényebbeknek. Adjunk ételt, nem? Many thanks. May fortune smile upon you, kind sir. Come, I'll lead the... Well met, Sir Arisen. Might I trouble you for arm? Adjunk pénzt is. Many thanks. Hold on a moment, Sir Arisen. Perchance you would be willing to aid me with another matter. Hallod, adtam neki, az igen. You see, one of the children we care for here at the Gracious Hand has gone miss. Malcolm, his name is. He's a steady lad. Rengeteg küldetés van amúgy. He would have run away. This building's very old. It could be that he's found himself in some strange corner of it. Might I impose on you to search for... Let us begin by gathering information. Indeed, you are correct. Over here, if you would. Keressem az... Nem stimmelnek ezek a hangok, uraim. Talán élő halottakat tartanak a pincébe. Ugyan úgy néz ki. Elbaszott egy helyet.
Chaos in the world begins. Itt kell valahol megtalálnom az izémet, hogy hívják a küldetéses emberemet? Várjunk. Konzol, tehát brand kapitánnyal, igen, és azt mondja, hogy Kendricket kell megkeressem. Kendrick a neve. Melyik az a Kendrick? Hova visszaszed? Mert megint olyan helyekre vissza, follower, nem is ide kell, itt ezen a területen belül kell. Hol a Kendrick? Ki ez a Kendrick? You don't need a permit to get. Just hide in the back of an ox cart, it works. Mind, you've got to avoid the guard's line of sight. But it's easy enough. I should know, I've done it. Okay. Malcolm. All he's doing of late is picking through rubble. Don't know why he bothered. Nem. Might you be looking to enlist? Ő se az. Suppose you're all right. Ez Curtis. Hol a búbánatban van ez a Kendrick nevű? I can proceed no further. NPC szokás szerint hülye. If our prayers are not heeded. What? Oh, you fond of those eyes? Várjál csak, lehet, hogy az kéne. Kendrick, ott van, helytér. Ja, de nem, ez, nincs róla személy leírás, ne cseszetek már ki. Ez rohadt nagy kicseszés amúgy. Where could Malcolm have gotten off to? Perhaps you could try asking. Tök csík vagyok már. Oké, úgy látszik, meg kell neki csinálnom ezt a küldetést ahhoz, hogy ő beszéljen velem. Malcolm, tartózkodási helye kell nekem. Oké. Someone must have the answers we seek. If we ask around, we might just find them. Methinks I know the general destination. I'm well enough, thank you. Beszélni kell itt szerintem az emberekkel, és azok lehet, hogy tudni fogják, hogy hol van ez a Malcolm. Allow me to lead the way. I can take you to our destination by the optimum route. Ő lesz ez. Chaos in the world begins with Rohadtul nem. De kéne bejutni talán. Invited yourself into my camp? Senki nem tud nekem infót mondani? What am I supposed to do? Say, I've noticed you walking around. Question: if I were you, I'd pay a visit to the jail next. If you haven't, the place is full of unsavory characters. As one, I should know. I was among their company. Don't think you're safe. One found its way inside the common quarter just the other night. You could say 'twas an ill twist of fortune. I wonder if building a nice, high wall is...
Let me get that. Is it true? Only, I seem to recall someone else boasting of being the Arisen. Owen, just be sure you play your part well, whatever the truth. Befella Drake ought to, and I reckon you'll earn the people's faith. Suppose you're all right. Bazik, ez így nehéz lesz. De így csak itt lehet megkeresni egy gyereket valahol. Ó, Istenem! Na nézzük, mert ez nem... Azt mondja, hogy... Nem szeretem kritikuság, kegyes kéz... Emberről gondoskodik, igen, határozd meg Malcolm tartózkodás helyett, egy Malcolm nevű fiú eltűnt, kérdezősködjetek és nézzetek meg, hogy tudja valaki hová mehetett. Hát igen, ez a kérdezősködj, ez elég nehéz. I'm quite sure I wasn't, but ox carts don't run. Was it a phantom then? I shudder to... Heard of any ways to make some easy coin? Na baj, rohadtul nem arról beszélnek, amiről kéne. Mit tegyek? Nem tudom. I've no mother or father to speak of, you see. So the nice people at the Gracious Hand take care of me. I wanted to get them a present to say thank you, and I thought a bunch of flowers would be just... Csokorvirág pont megfelelő lenne. The problem is, I can't seem to find any. Nekem van egy csokorvirágom, lerakva leltárba. All I need is a for true. Thank you. I'm sure you'll find the prettiest flowers that ever were. Van nekem olyanom. Why, Arisen? Have you brought me a bunch of flowers? Bassza meg, az a baj, hogy... Oké, azért majd gyorsan elszaladok, azt utána vissza. Az is lehet, hogy ez ilyen... Lehet, hogy ez ilyen láncküldetés. Elég összetett dolgok vannak itt, kiírem. Úgyhogy találjak majd vissza, ugye? Oké. Mi baja van, ez hülye? A treasure chest. Shall we see if we can't make our way over to it? Hülye, ez mit kapott? Na nézzük csak, elvileg. Tárolás, visszavétel, és akkor kell, hogy legyen egy csokor virág lerakva ide. Kérdés, hogy melyik az. Ott van, meg is látjátok, mondtam én. Ezért kell elrakni minden szart, mert ki tudja, mikor lesz rá szükség. Hát most van rá. Ott a virág. When does my watch end? Such quietude is a blessing. This isn't the way to our destination, but I presume you've a new one in mind. Lead on. There will be other opportunities to lead. Na és itt van-e? Gyere csak itt a virág. Hi, Arisen! Have you brought me a bunch of flowers? Oh, just look at them. They're the most beautiful flowers. These should brighten the sisters' say. Would you mind terribly if I asked you another? Még egy szívességet? Mit hozzak? See, one of my friends taught me a magic spell. It's supposed to let you meet whomever you like. All you have to do is find a silver stone, put it under your pillow, and say the magic words. But there's the problem. I've been looking all over for such a stone, and I can't find one anywhere. Would you find a silver stone and bring it to me, Arisen? For true. I knew I could count on A sima ezüstérc kell neki szerintem. Olyat meg szedtem elvileg. Oh, I can't find a silver stone anywhere. Ja, ennyi, az van is nálam. Oh, just look how it shines.
Thank you ever so much. Még valami? Say, aren't you curious who I want to meet? Well, I'll tell you. My mother and father. I don't even know what they're not to say. I'm unhappy at the gracious hand, of course. But I'd really like to meet them. Even I want to tell them how grateful I am that they gave me life. Oh, it's so shiny. Oh, hi, Ryzen. You'll help me. Jó, az ennyi. Miss Daphne seemed pleased with our efforts. Mayhap we ought to pay her Letudtam another gyors visit egy sometime quest soon. sorozatot így hama. Indeed. Néhány You are nap múlva correct. viszont még vissza lehet térni ide. Általában az ilyen hosszabb questeknek mindig valami nagyobb rewardja szokott lenni. Na, kérdezősködjünk tovább. Good spot for harvesting ingredients. Csak gőzöm nincs egy kitől. Malcolm's been really into exploring of late. Just the other day, he was going around telling anyone who'd listen about how he was an ox hair away from making some big discovery. Ökörszőrszel választja el attól, hogy valami nagyot alkosson. Ökörszőrszál. Várjál, az lehet, hogy akkor a izénél lesz a gyerek. Létezik az? The other day? Now, that's not so strange. But guess who I saw riding in it? Poor little Daphne. I doubt with my eyes I did. And rightly so, as it turned out to be a young boy. The resemblance was so uncanny, gave me a right shock, let me tell you. Odd to think a young noble should their faces may match, but the lives they lead are as different as night and... Ó, várjál. Where could Malcolm have gone? Perhaps you could try asking the other children. I haven't been... Próbálom kérdezni őket, de nem tudom melyik gyerek, melyik nem. After all, an ounce of prevention is worth a pound of cure. Hát ez nem olyan egyszerű ez a küldetés, Buzz. Keressem a többi gyereket, de hol? Nincs több gyerek. Would you take pity on... Ez nem az. Nem tudom, kit kérdezzek meg. My greens are second to none. Ez se gyerek, az a baj. Ó, várjál, csak ez ki. Maybe he was hoping to find something shiny among the rubble. Wonder if he found anything good. Törmelékről beszél. Jó, akkor azt hiszem már sejtem, mi lesz a helyzet, de nem biztos. Hi, sir. Szia, merfók! I suppose there can be no harm in bringing this along. We cannot expect gleaming treasures round every corner. Nem, itt ezen a területen belül kell, hogy legyen. De itt a törmelékről beszélt a másik. But I cannot guide you from here. Egyébként tudjátok mi van? Én szerintem az van, de ezt csak tipra mondom, hogy ez alatt lesz bent, csak hogy ide hogy megyek be, azt nem tudom. You have wronged me, and so yourself. Szerintem itt van benne a gyerek ez mögött. Ó, várjátok, itt is van egy gyerek. Is Malcolm all right? Na végre! We were supposed to go exploring together, but I overslept and wish he'd woken me up.
I was really looking forward to going down into those vaults. Volt tíves. Aha, a toronyban van. Shall we report our results? Jó, Kendricket keressük meg, és akkor most már van információm. Vaults, you say? By my knowledge, they are, but you mention rubble, aye? Then perhaps the lad found a way through. Come, I fear there's not a moment to lose. Pray, follow me, and quickly. Kövessenek, gyorsan menjünk. Biztos, hogy ez lesz az. Ez hát. Na, valami mágus. I believe this is the place to which the children were referring. Look, there, a hole. Could he have passed through here? There is naught to be done but have a look for ourselves. The passage ahead looks small, but we may be able to squeeze through. Let us make haste. Ebbe a páncélba biztos átpréselem magam rajta. Na, így ez már stimmel. Hát rohadtul nincs lámpaolajam. Várjunk csak, csinálok lámpaolajat, ha tudok. Általában az szokott működni. Na, csak nem most. Itt sába. De várjál, van lámpaolajam. Ja. Azért mondom. Én visszaveszem a páncélom, srácok, mert én itt nem bízom véletlenre. Itt valami nagyon nem stimmel nekem. Water is nigh invisible in this gloom. No few times has an overconfident step soaked my boats. They expect that's a common occurrence in our line of work. Hoppá. Malcolm, thank goodness you are unharmed. Ide már lurkolsz, na? De megvan a Malcolm, megtaláltuk. You have my eternal gratitude, Sir Arisen. Now I can breathe freely at last. Ja, az a durva, hogy van egy main quested, és ahhoz, hogy meg tud csinálni, több kis questet kell megcsinálni egymás után. Kicsit ez az, ami inkább tetszik benne még jobban. Annyi, hogy néha picit nehézkes a quest vezetés, pontosabban nagyon oda kell figyelni. Sir Kendrick, you'll never believe what I've found. It's just up ahead. Books, sir. Books, books, and more books. It's like some sort of secret. És a megoldása a főküldőnek, baszd meg. Truly, perhaps we ought to take a look. Ide ki tudjuk szabadítani az öreget a börtönből, a magisztrátust. Talált valami rejtett könyvtárat a gyerek. Ez nagyon jó. Oké, megvan ez is. A profitable endeavor. Kitűtnek ezek. Battle is best avoided here. Itt egy könyvtár. Isn't it amazing? And it is quite a find indeed. Is this some manner of arc? Why, I've never seen so many books. This collection must be worth a fortune. Might I ask that you not share the existence of this place with others, Sir Arisen?
We cannot allow the knowledge accumulated here to be misused or mistreated. We ought to entrust its care to someone worthy. Mondást, aki méltó rá, a magisztrátus az jó lesz. Pray tell me if you know of such an... As for you, Malcolm, I forbid you from telling anyone else about this place. It will be... Oh, but... However, in exchange for your silence, you may come and go as... Let's investigate this place's secrets together. Ó, hát ez nagyon jó. It boggles the mind that so impressive an archive slumbered here. 'Tis surely any scholar's dream. Igen, ez lesz, ez a könyvtár, az ami kell nekem az öreghez. Jó, akkor az a küldi befejezve. Várjatok, és akkor úgy van, hogy most nem ez kell nekem, hanem a könyvtáras. Ketrecbe zárt magisztrátus. Vissza kell mennem a magisztrátusért. Figyeld! Gyanítom, a könyvtárban nem fogok találni valami négykezes pallos, de azért körülnézek, ki tudja. Arany az van itt. Fedezi a kiadásaimat. There are innumerable corners where an enemy might conceal themselves here. We must be ready for anything. Utoltam valami könyveket, azokat megtartom, mert hát ha... Mondjuk ezek varázslókönyvek, grimárok, ja, varázskönyvek. Történelmi beszámoló harmadik fejezet. Külön különbségek ellenére két népnek sikerült, nagy részét békésen tudtak egymás mellett élni, talán felismerve a két szomszéd közötti háború hiába valóságát, bár a több példa is volt arra, hogy az egyik fél háborút szított, inváziót, de mindig egy nagyobb hatalom avatkozott be, mielőtt az egyensúly túlságosan megbillent volna valamelyik fél javára, és megakadályozta, hogy a háború tüze egy olyan háborúvá fokozódjon, pokollá váljon. Oké, na ide hozom a magisztrátust, akkor itt végeztünk. Nem tudom egyébként, hogy van-e itt valami lootos zsák, vagy valami láda. De talán nincs, de azért körülnézek még itt, mert ki tudja. Take the power of ice and turn it against our foes. Take the power of ice. Mert itt még van járat amúgy lefelé. Itt még vannak ilyen nagyobb csarnokok. Inkább átnézem, mert tuti lesz itt egy láda. Bár nem biztos. Valószínűleg nincs. Na, nem baj, inkább megnéztük, ez így jó. The charge ahead may be to rush headlong into danger. Let us take care to move as one. Nagyszerű. Remain alert, and naught shall catch us by surprise. Vissza a börtönbe. Börtön az hol van? Itt lesz bent balra. Na itt akkor megint az, hogy át kell öltözzek. Camping setet azt odaadom valamelyik marhának. Kinek van sok helye?
Úgy. We shall await you here, master. Mégiscsak nyerek 4 kilót vele. Várj, a belső udvar kell még. Úgy és akkor... hol van? Ez a itt van, ez a börtön. Jó, és akkor itt van nekünk a magisztrátus rögtön jobb kéz felül az elsőbe. Na, találtam magának helyet, uram. Have you found some place I might sate my scholarly curiosities? Kegyes kész pincében. Oh, to think such a place existed. How very curious. Guide me outside, then. If you can deliver me from this pit, I ought to be able to find the rest. Szabadítsam ki át, és azt hogy gondoltad, öreg bazeg, hát itt vannak az őrök. Jó, nem baj, menjünk. Őrök azok megnézték, hogy kijött az öreg, nem számít. So this is where you were, master. Mondjuk, hogyha ezt előbb figyelem. Na mindegy. Do take care not to stray so far next time. Nos, mi van az öreggel, nem jön? Erre. This should be far enough. If you truly are arisen, then I swear to someday words may be wind, but there's naught else I can offer you at present. Pray visit me if you've the time or inclination. Mayhap the knowledge I've gained reading tomes of Eld could be of some use to you. Oké, kész a küldetés. Ketrecbe zárt magisztrátus, Dán. Jó, összetett voltam úgy. Methinks this will be of interest to Captain Brandt. Shall we go inform him? Jó, visszamegyünk a Brandt kapitányhoz. Have you a different destination in mind, Master? Very well. I shall follow your lead instead. The Arisen decides our path. We have but to follow. Oh dear. What am I to do? I could use a little fun to write my day. Úgyhogy a kapitány az már nincs itt, remek. Welcome to the Star Drop. We serve all manner of fine ales here. Na, passzoljunk pár időt. Ott van, már meg is jött. Öreg barátom, a magisztrátust megmentettem. The man's dedication to justice shall doubtless be a great boon to our cause. Mayhap it would be prudent to visit the man on occasion and avail yourself of his vast stores of wisdom. He might have knowledge that could benefit you on your travels. Now, would you be so kind as to return the key I lent you? Ja, itt a kulcsod. I thank you. Pray. Ja, hát a börtönben már nem kell többet menni, akkor ebből kiderült. Remuneration for your majesty's efforts. Ferriston meg 7000 arany, oké, tovább. There is much we ought to tend to.
if we are to strengthen your Majesty's claim as a true Arisen. Mesélj nekem hamis szoveránról. While examining the palace ledger for evidence of the Queen Regent's misdeeds, I made a curious discovery. For some time now, it seems she has been diverting a veritable mountain of gold to the daily purchase of sweet crown flower. What's more, this inexpedient spending habit is recorded to have begun the very day on which Arthur, the would-be Arisen, appeared on the scene. This cannot be mere happenstance. I can only conclude that these sums are passing into the hands of Arthur himself. Yet 'tis strange, for sweet crown flowers only grow on the eastern edge of Vermont. I dare say 'twas not an item chosen idly. Mayhap this knowledge will guide us in our pursuit of the false sovereign. 'Tis a frail hope to be certain. Yet all the same, I would ask that your Majesty venture to Vermont's eastern edge and probe into this young man's origins. Vizsgálj meg ennek a fiatalembernek származását. Oké. I am glad to hear it. For I cannot shake the feeling that uncovering ugye, the identity of én vagyok az eredeti szoverén vagy mi, és hogy ez a réges királynő, aki most itt jelenleg vezeti ezt a királyságnak ezt a részét, ez egy kamu ilyen szoverénet állított ide, akit megkoronáznak. Aki nem ez az igazi. És most ugye azt akadályozzuk meg, mert elvileg mi leszünk az uralkodók. Ez micsoda? Gyűjtöget... Ez mi? Ettől teszi a... hogy megjelölje a fejlesztések helyét. Kaptam tőle valami itemet. Kaptunk egy gyűrűt. Megőrzés gyűrűje. Mágikus védelem olyanom már egyszer volt. Oké, és akkor mit kaptam még? Kaptunk egy kártyát a macerások kapják. Intézmény más néven. Rózsa kastély belépés biztosít birtoká. Igen. Bordélyházba. Oké. Kaptam még követ. Más talán nem, ugye? Ja nem, itt van, ezt kaptam. Ez mi ez? Alexandra elsajátította a Forager specializációt. Jó, oké. Ez ilyen tanulókönyv volt. Na, küldetés. Ugye felvettem most egy olyat, hogy névtelen falu. Na, ezt fogom megcsinálni, és akkor itt ez a kamu szoverénnek a származási helye. Itt fogunk utána nézni a embernek, hogy ki ez valójában. És ez itt van jobbra. Annyira nem is kell messzire mennem. 'Tis of dire import we unmask the false sovereign. To that end we Viszont must travel várok to egyet, mert én Vermon's biztos, hogy éjszaka nem fogok itt kocogni, sötétbe. Always a pleasure. Mindig sötét van, aha. Welcome to we serve all manner of fine ales here. Always a pleasure. Na most már jó. Lerakom magamról ezt a szettet. Most egy darabig nem fog kelleni. Well met, you will soon forget the fatigue of a long journey when treated to the foremost hospitality in all Vernworth. Much obliged. Okay, go. Gather round. Treat your ears to a tail bite. This ladder looks sturdy enough to climb. We ought to put it to good use.
Sovereign. Nézzük, csak itt át kell menjek. Meg itt is, és akkor ott is vagyunk. Akkor, hogyha itt átmentem balra, kéne fordulni, az közelebb van. Jöhetne valami nagy enemy most, mert ki akarom próbálni ezt a gyűrűt, hogy mennyivel húz nagyobb damage-et így az egész. Mondjuk ezt hátulról kapta. Whatever 'tis you need, I shall gladly oblige. You called? Forgive me, but you do not appear to be in need of aid. Oké, na itt átmegyünk. Ott egy nagy enemy, amúgy. I would have preferred not to have to fight so soon, but at least I know I am up to the challenge. Baszki. Első vágásból lement a farka. Ott van egy nagy, nézzük csak. Érkezem, állj meg. Fekszel. Mondom, fekszik, már dől is. Fel. Francba. Hát még hátulról kapta. Ó, igazából kapja, nem volt ez rossz. Na, mehetünk balra. Arisen.
I know of at least one location in the vicinity that may be of interest to you. Shall I tell you more? Ne hülye orkja. I can't imagine we're in need of a campsite just now. Let us return once we've grown tired from our labors. Oké, és itt jobbra át kell kelni ezen a részen, azt ott is vagyok. Hol lennem kell. Van olyan ability, amivel fel lehet lökni a nagy dögöket, de valamiért nagyon nehezen működik, eddig egyszer tudtam vele fellökni. Én még arra rá kell jöjjek, hogy működik konkrétan. Mert nem könnyű. Ja, ez a hülye rész, erre emlékszek. Ó, bazzeg. Fine place to harvest some ingredients. No harm in picking a few. Basz meg. Kapja, nagyon nagyokat kap. Anyád az. Valamiért nem tudom fellökni, de miért nem tudom fellökni? Miért nem működik az ability? Poison is a nasty affliction. Nem lehet fellökni. Várjál, de talán most. De fel lehet, jó, csak sokat szóra. Vadászi volt nála, az hogy? Over here, if you please. Kólas sapka, mik voltak ennél? Te hagyjad már. Megevett egy vadászt, vagy mi? A marha. We are none of us alike in vocation. One should think we'll be able to counter whatever comes our way.
Let us utilize our Oké, egyébként ide kellett jönni. Jó helyen vagyunk. I'll collect that. You needn't trouble yourself. Névtelen falu. Na ez az, ahova kellett jönnöm. Titokzatos település. Innen származik ez a kamu szoverén. You there! Are you looking to enter the village? You best go elsewhere, friend. What's wrong about this place? There's no business to be had here, that's for sure. Ha persze, nem megyek el innen. You best go elsewhere. There's no business to be had here. That's... De azt akarják, menjek el innen, de nem fogunk. Is that who I think it is? Aye, I reckon so. Hey-o! I take it you're the outsider my lord mentioned? How'd he know to expect you? I couldn't tell you. Why not ask him yourself? You'll find him in the manor atop the on-hill. Oké. Menjünk a kastélyba. Yon path leads not to our destination. If you would prefer to explore, I shall guide you another time. There will be other opportunities to lead. For now, let us follow. Greetings. I must say I'm impressed by your intuition, sir. You found me out for... I trust you are enjoying your sojourn. If you have any questions, ask away. I should be glad to aid you. If aught about our humble village seems strange to you, that is easily explained. For 'tis here that thieves are instructed in the skills they require. Itt tolvajokat tanítják ebbe a faluba. To begin with, those who wander into the village are evaluated for their potential aptitude. Of course, you are no exception. That you stand here now is proof you were deemed a worthy candidate, which is to say, you have my approval as the thiefmaster. Tolvajmester a fickó. Is there aught else you'd care to ask? Azt mondja, kérdezd meg, mit tud rólad. You're curious what I know of you? Quite a bit. Naturally, I'm not the only one. Our village has its own network of spies and informants, you see, and your title tends to make you stand out among the rumors we collect. You're the second arisen to come to Vermont, and you've allied yourself with Captain Brandt against the Queen Regent. Óha, ennyire részletesen tudják, mi van? In response, she's... Oops. Don't misunderstand. I'm no ally of the Queen Regent. I merely strive to maintain neutrality in political matters. Those who deal in information must ne'er align themselves with a particular power. Such is our village code. Is there aught else you care to ask? Oké, azt mondja, kérdezz hamis szoverénről. Arthur, you say? Artúrról. I've lived in this village many a year, but I can't say I've heard of someone by that name. My apologies. Is there aught else you care to ask? Nem is ismeri. Oké. Aye. Take care then. You, sir, are worthy of inheriting my ultimate technique. Once mastered, 'twill allow you to fell all foes, both minuscule and mighty. Take it, and do with it what you will. Oké, elsajátíthatunk megint valamilyen új technikát. Nézzük csak. Ez mi ez? Kötet, amely egy... Azt látod, hogy a pengéjének megtanulására az Arisen fő gyalogosa szintén megkapja ugyanazt a hatást. Túl messze van. I dare say,
We could Hoppá, sell this Onyx for a fair meg... amount of Ó, gold. assza. Whether or not we make the sale is for the Arisen to decide. Na most már itt van közelembe a csaj. Még sincs. Hol van? The village's stairs are as sharp as daggers. Eltévedt az Alexandra. Hogy nem tudom használni. Érdekes, What is mindegy. their intent, I wonder? 'Tis eerie, but we must needs press on. Oh, you've a sharp eye. Suppose I ought not to have underestimated you. You wonder how I know? For starters, it isn't just me. The entire village recognizes you. Not mysterious about it. We've our sources, and that's all I'm saying. But don't worry yourself. I'm actually on your side. Can't offer you any help, though. Village code and all that. Still, I suppose I could give you a bit of advice. If I were you, I'd try doing to someone else what I've a hefty wager riding on you, cuz. Don't let me down, eh? Téged követő nő tanácsot adott neked, oké. Beszélnem kell itt még pár ilyen izével, falusival. My curative magics are at your disposal. Wait a moment. Never seen you about. You the outsider? My lord spoke of you. Come on, follow me. I've something real nice to show you. Na mutasd. A zárt ajtó, igaz? Dare I presume I've caught your eye? El is tűnt a kis csaj, oké. Menjünk innen ki. I'm not interested. Here to ask aught of me, are you? Meg is van. We shall remain here. Ez a hely kell nekem. Ó, bazd meg. Ugorjál mellé, persze. Oké, szerintem a sprintet azt hanyagolni kell, mert ez...
Kicsit sok. You made it after all. Na, itt is vagyok. Guess that means I win. Dear me. You didn't disappoint, did you? You've done well. Seems only fair I answer any questions weighing on you. Na, kérdezzük meg. Kérdezz meg Sorancsalit. Figures you'd want to know about him. We're supposed to be neutral. Ordinarily, I wouldn't say a word about one of our jobs. But I suppose I can tell you, the situation being what is. His real name is Dara. Darag az igazi neve annak az arcúrnak. But he's been exiled. We had no choice, see? After he went off to play the false Arisen, we're men and women of shadow. Center stage isn't our place, that's why he was cast out. Száműzték is ez miatt, hogy eljátszotta ezt a Arisent, vagy mit. That all you wanted to ask? Vagy ezt a felemelkedettet. For all this, Dara was in line to become the next Thief Maester. But he failed. Took a massive injury to the chest during the trial. Oho, akkor azért, ugye neki is van a melkasán egy sérülés, de nem azért, mert a sárkány kitépte a szívét, hanem azért, mert ő lett volna a következő tolvajmester. Király, jó az a sztori. That's when he went off, saying he used the scar on his chest to pose as the Arisen. Nagyon király. And what a scheme that turned out to be, eh? Now he gets to sit pretty still. You'd have a hard time proving that he's not who he says he is. He's a wily one, that Dara. Always was careful, but we can't have him thinking that he gets to go off and enjoy a peaceful life in the lap of luxury after breaking our code. Methinks he needs something to remind him of the debt he owes us. Here, this now. As to the Maester's teaching, letartóztatási javaslat, oké. To its fullest potential, but I'll show it to you. Zsebtól vagyok kézikönyvben, na nézzük csak. Jó, ezzel ez kész is mehetünk. Ó, itt van kaja. Pisztéket, ezt elviszem, mert az jó jön. You're here. I've been Van egy vagyon. Oké, assza, kész. Greetings, Master. Is this where you've been all this while? Do take care not to stray so far next A time. básznak miért van alig élete? Hát mi van ezzel? Hülye ez? Hát mi lett vele? I should be glad to assist you, Arisen. Ez leugrott valahonnan, vagy mi? A marha. Alig volt... Forgive me, but you do not appear to be in need Alig of volt aid. élete. Vadállat. Na. Oké, vissza lehet menni. Azt mondja, hogy elméletileg megnézem, hogy tudok-e teleportálni, azzal úgy egyszerűbb lenne. Tudok bizony. That went as well as we might have hoped. Let us cast our eyes about and analyze the situation. Egyre közelebb vagyok ehhez a koronázásos bulihoz.
We have arrived. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your Azt Majesty's mondja, claim. hogy itt is Have you van. divined aught of the false sovereign, your Majesty? This appears to be a bill calling for the arrest of a man named Dara. But hold a moment. Does this man's countenance not bear an uncanny resemblance to that? I see. If your Majesty is certain that the two are one and the same, then I am convinced as well. However, I'm afraid this paper... Ah, but of course. I surmise your Majesty intends to post the bill and invite suspicion. A clever plan. The Queen Regent will be forced to deny any connection to our new sovereign, yet will be unable to remove the bill from the public eye. Furthermore, 'twill serve as an attestation to Dara's existence, which shall remain an undeniable truth till the man resurfaces. And all the while, the doubts lurking in the hearts of the citizenry will continue. A clever ploy indeed. I shall attend to this matter personally. I've no doubt that this bill will prove its worth in due course. Aztán lehet, hogy mekkora You have my neheznek. gratitude, your Majesty. So the false sovereign operates at the behest of Queen. Tekintete, ez micsoda? Sárkány tekintete. Sárkány tekintete nagyon ismert tárgyat használod. Egyszerűen szilánkok jelennek meg a térképen. Ne felejtjétek azonban, hogy felelhető szilánkok száma és elhelyezkedése idővel változni fog. Ha összegyűjtött... Igen, akkor ez... következőket eredményezik. Jó, ilyenekből szedtem már össze amúgy is. Úgy látszik, hogy most kaptam egy olyan eszközt, amit hogyha használok, akkor az összes izének a helyét megmutatja. Aha, és nézzétek csak. Ez mind az. Azt a rohadt élet. Na így legalább lehet látni, hogy mekkora a teljes játék térkép, ugye ez itt víz, szóval azért nagy, de azért bejárható, szóval nem gáz. Azért az komoly. Elég sok feltámasztókövet össze lehet szedni. Várjál, nem az, ez. Hogy ez mi ez? Nem, ez sima mati, ez mutatja, ez a másik. És ezt akármikor tudom használni. Oké, fasza. Nagyon jó. Nagyon-nagyon jó. Na, következő küldi. This spider has woven. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your Majesty's claim. Állarcos bár. For some time now, 'twas said that the false sovereign was recovering from his battle wounds, but as I hear it, he is now well enough to walk unaided. And so, in honor of his supposed valor, they have been holding masquerade in the palace. The false sovereign's identity is still beyond our ken. Even the matter of from where he hails remains a mystery. But mayhap approaching the false sovereign at one of these gatherings could afford you a glimpse into the man behind the mask. What say you, your Majesty? Might I ask this task of you? My thanks. Oké, el kell mennünk egy állarcos bárra. Some of the sentries posted at the masquerades are under my command. I shall have them ease security. So pray, slip into the venue through whatever opening presents itself. Once your infiltration is successful, you will need only don a mask and act the part of an invitee. Few will think to be wary if they believe you a fellow masquerader. Here, this should suffice to help you blend in. Take care, your Majesty. Ah, there is one other. Még egy dolog, igen. Masquerades being as they are, you will require suitable raiment. Öltözékre, igen. Much is made of appearances at such gatherings, and 'twould be wisest to dress the part when joining the other revelers. Jó, szóval akkor olyan ruhát kell felvegyünk, ami oda jó lesz. Nézzük, küldetés.
alkalmat keresni arra, hogy közel kerülj a hamis szörényhez, de ahhoz, hogy bejuss, először is hivatalos ruhába kell öltöznöd. Oké, hivatalos ruha. Hát én azt mondanám, hogy megint felveszem egyelőre a kezdőpáncélt. Shall we make for Vernworth Palace? Pawns are permitted to approach the castle, but not walk the grounds. I shall accompany you to the entrance. You have our gratitude. Well met. You will soon forget the fatigue of a long journey when treated to... Oké, először is lepakolom azt, ami nem fog kelleni. Pár könyv például. Potionok azok maradhatnak. Oké, azt mondja, ezeket majd eladjuk idővel. Ezeket ki kéne pakolni, vagy eladni. Pakoljuk ki. Szerencsére egyébként 1000 férőhelyes a leltár. Nincs vele nagy probléma. Oké, megvan az állarc. Na, nézzük csak, ki kell vennem. Ez itt most kérdés az... Milyen ez a formális ruha oda? Hogy bebukjam. Nézzük csak, felveszem a páncélt. Oké, ez így működhet. This might be worth a read. Shall we take a closer look? Állarcos bál. Na, itt mentek egyet, mielőtt baj lesz. Let me get that. Hova kell mennem? Can't wait for the new equipment coming. It seems we must part ways for the time being. Aha, be kell jutnom oda valahogy. Hoppá! Order, micsoda? Létesítmény, amely a bűnösökkel foglalkozik, nemesség és gazdaság elég bűneit szolgálja ki. Tessék, kártya. Ó, ja, ez volt az a csaj, aki megmentett minket. Quiet as a mill pond. All I need my help, I suppose. No easy answers here. Na, konkrétan hova is kéne menjek? Ez a belső udvar, ugye? Ez és akkor erre. Aha. Oké, itt vagyunk, nagyon jó. Most vagyok jó helyen. Hát itt a ruha az kérdéses egyébként.
I would fain aid you if you are in need. Baj, nem tudom, hogy ez a ruha jó-e lesz. Ó, baszki. I hear the coronation is to be held anon. Good thing too. Of course, the matter of attendance is always a you see, commoners who perform meritorious deeds or who prove their upstanding character may be granted in it beggars belief that layfolk with nary a shred of decorum should be allowed to attend such an august occasion. For instance, if you, by some miracle, were to be recommended, I should thank you to know your place. Jó, én bemegyek. We've naught to discuss. Lehet, hogy várni kéne. Mikor kezdődik itt a buli? Azt mondja, küldetés, nézzük csak. Hivatalos ruha. Igazából ez a páncél szerintem az jó. Hát egyelőre nem indul, vagy nem tudom mi van ezzel. Lehet, hogy még várni kell. This place is very dreary. Whatever could you want from me? Perchance you've heard. The coronation is soon to be held, it seems. The Sovereign, wounded in glorious combat with the dragon, is recovered at last. No tidings, indeed. 'Tis a weight off my heart to think that our fair Vermund shall once again... Semmi. Bionic City, köszi szépen a követést, üdv a csatornán, hello! Várjunk csak. Hát ezt a részt ezt nem teljesen értem itt. Mayhap you've been misinformed, sir, but there isn't to be a masquerade this day. Nem lesz állarcos bál. I trust all's well, sir. Hát de mikor lesz akkor, baszki? Hát ez tök érdekes. Mi az, hogy ma nem lesz állarcos bál, de mikor?
Nincs itt egy pad, amire le lehet ülni. Ó. Oh. I should very much like to rejoin you, Master. Na most vártam, kíváncsi vagyok, hogy most lesz-e valami. Rohadtul nem. Azt mondjuk ideírhatták volna, hogy mikor. Megpróbálom nappal, nem minném, hogy nappal leszáll arcos, bár azt én így estére raknám, de ki tudja már itt. Hát szóval így megmutatja a questek a helyét, de az, hogy mikor, az ugye nem igazán van feltüntetve, szóval... Vagy a másik baj még esetleg az, hogy a hivatalos ruha az más, csak ugye azt most az a baj, nem térnek ki rá erre se. Ó, bazzeg, hát ez így elég kellemetlen. Oké, és az melyik? Az honnan van hivatalos ruha? Mert erre nem tér ki a játék. De magamtól nem fogom tudni kitalálni, hogy a teljes térképről hova menjek el vásárolni egy ruhát. Érted? Harmadik eladó. Ez melyik? Ez? A potion-ös? Kovácsműhely, fegyvertár. Vagy csak tudod, hogyha ezt mondjuk így beleírják a questbe, akkor egyszerűbb. Might as well take a look while you're here. Udvari tunika. Gondolom akkor ez az, ugye? És úgy gondolod, hogy én 155 000-ért most itt meg fogom venni? Hát ez biztos, hogy nem. Hát ne viccelj már. 155 000. A gatya meg 150 000. Én szerintem nem kell ez. Én szerintem elég ez a lovagi páncél, ami rajtam van. Mert ez is hivatalos ruha. Biztos vagyok benne, hogy nem. 155 000-et honnan szüljek? Ez úgy hülyeség, hogy van.
Eh? Times change, but there's always coin to be made. Many thanks. Ezt engedjük is el. No purchases to be made today, I see. I just hope the shopkeep understands. Gold is a resource best spent judiciously. Elvileg ez is hivatalos ruha, mert ezt ugye úgy adták a questekhez, ami most rajtam van. A benti páncél az hivatalos ruhának kell, hogy minősüljön, mert abba tudtam a többi küldetést megcsinálni. Ezt nem gondolnám, hogy most 300 000 goldot ki kéne fizetned azért, hogy egy küldetést meg tudj csinálni. Az sehogy nem reális. Biztos, hogy nem. It seems we must part ways for the time being. Tudja, hogy ez nem reális. Pray, follow me. Na majd most. Szürkület van. Here we are. This is most convenient. Another destination we were bound for is not far from here. We shall have to decide which is the most pressing. We cannot... Ajándékozás, ajándéka. Pár múlva ismét átkeressetek meg Delfint, hogy megtudjátok, hogyan teljesül a kívánságod. Ja! Do everything at once. Oké. Na nézzük. I cannot permit you to enter the masquerade hall in your current raiment. 'Tis ill suited to the occasion. Anyád, akkor nem megyek be. Hát nehogy már 300 000-et kifizessek ilyen szar ruháért. Azt felejtős. Hát, bohósznak néznek. Nem is értem, hogy miért kerül annyiba az a ruha ott amúgy. Ott valami nem stimmel azzal. 300 000, aha. És hogyha most valaki rögtön az első izébe érába ide jön és van 10 000 goldja és rögtön ezt a questet csinálja, azzal mi van? Hát ilyen main quest féle ez, de hát ennyire nem csinálom meg. Nem, szerintem nem kötelező amúgy megcsinálni, mert ahogy néztem már, gyűjtöttem annyi infót, hogy meg tudom akadályozni ezt az kamu koronázást, vagy mit. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen. There is one. Mindjárt megkérdezem az öreget, hát ha ad ruhát. Masquerades being as they are, you will require suitable raiment. Much is made of appearances at such gatherings, and 'twould be wisest to dress the part when joining the other revelers. Is there aught else you would speak of, Your Majesty? Aught shall change once we have attended the coronation. If Your Majesty has any unfinished business to attend to, 'tis best you do so before we depart. Very well. Is there aught else you would Már speak tudnám csinálni egyébként. Do not forget. Ez lehet, hogy ilyen opcionális választás. Mert most az a bajom ezzel, hogy 300 000-et nem olyan könnyű összeszedni, szóval azért az nagyon sok idő, nagyon sok grándolás kéne hozzá. Várjál, itt mit írnak?
Hát ez a baj, itt lopni nem fogsz semmit. De pofátlan az öreg amúgy. Egy kicsit szerintem. Need anything? Fazzeg, nem no. 155 000-ért, ez hülye, mint a tök. Ez hülye, mint a tök. Hát nem áll. Meg még 150 000 a gatya. Hát ez nem normál, nem, ez hülyeség. Ez elég érdekes amúgy. Many thanks. Összesen az egész játék alatt nem szedtem még össze annyi pénzt amúgy, bár itt költöttem már elég sokat páncélokra meg ilyenek, de szerintem 100-at még nem költöttem el, ergo összesen szedtem még ennyit. Ez nem tudom, hogy honnan jött ez a küldi, na mindegy. Egyébként srácok, majd innen folytatjuk, kicsit fáj a fejem. Úgyhogy egyelőre ezt itt most megállítom. És akkor innen folytatjuk ezt a főküldetéshez és majd legközelebb. Holnap ugye pihenőnap, holnap nem lesz stream. Csütörtökön leszek legközelebb. Csütörtökön, pénteken, meg hétvégén. És hát folytatom tovább majd ezt is többek között, meg ugye folytatjuk tovább a Roninos játékot is. Aztán haladgatunk vele. Na, jók legyetek, jó éjszakát, és köszi, hogy itt voltatok. Jó pihenést nektek, sziasztok!